Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit Nógrád község önkormányzatának képviselőtestületi ülésén. Az ülést 6 óra 30 perckor megnyitom. Megállapítom, hogy a képviselők közül 7-en megjelentek, így határozott képesek vagyunk. Jegyzőkönyv hitelesítésére felkérném Gulyás Zoltánt és Karecki Csaba képviselő urakat. Elvállaljátok? Elvállaljuk. Aki ebben egyetért, kérem kézfelemeléssel jelezze. Egy hangon elfogadtuk. Köszönöm. Előzetesen kiküldésre kerültek a napirendi pontok. Mindenki egyetért a meghívóban szereplő napirendi ponttal. Itt viszont az egyebeknél még el szeretném mondani, hogy az aljegyző bemutatása lesz még az egyebek pontnál, és ez a Mersz Horgász Egyesület megkeresését fogjuk még tárgyalni, akik a tó ügyében adtak egy beadványt. Aki a napirendi pontokkal egyetért, kérem készfelemeléssel jelezze. Egy hangon egyetértettünk. Az első napirendi pontunk a beszámoló a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. Kiküldésre került, itt nem tudom, valakinek van hozzászólása, vagy észrevétele. Ha nincsen, akkor aki egyetért a lejárt határidejű határozatok végrehajtásával, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Egy hangon egyetértettünk. Akkor a napirendi pontunk az önkormányzat 2024 évi költségvetésének módosítása. Itt Molnár Marikát szeretnénk köszönteni a könyvelőirodánktól, és akkor felkérném őt, hogy tájékoztasson minket a költségvetés módosításáról. Köszönöm szépen. Szeretném kiegészíteni azzal, hogy ez a költségvetési rendeletmódosítás a 24 évi eredeti előirányzatok utolsó módosítása, a 4. Tehát ezek a tényleges teljesítési adatokhoz igazítottan kerültek elfogadásra a Magyar Államkincstár által. Úgyhogy nem is tudok tovább mit mondani erről. De a bizottsági ülésen, részletesen ismertette Marika a módosítást, illetve a módosítás bizonyos részeit, és akkor megkérnénk Gulyás Zoltán elnök urat, hogy akkor ismertesse a bizottság javaslatát. A bizottság a képviselők számára elfogadásra javasolja a költségvetés módosítását. Kértünk egy-két kiegészítést a átadódó kötelezettségekkel kapcsolatban, de tulajdonképpen ez egy gyakorlatilag formalitás. Esetleg, hogyha a képviselőknek van kérdése, akkor Marika szerintem szívesen válaszol a költségvetéssel kapcsolatosan. Valakinek van kérdése? Nincsen? Nincs. Itt a 24-es évi költségvetési rendeletet szeretnénk akkor meghozni. Aki ebben egyetért, kérem kézfelemeléssel jelezze. Egy hangon egyetértettünk. A második a napirendi pontunk az önkormányzat 24 évi költségvetés végrehajtásáról szóló zárszámadási rendelet, megvitatása, elfogadása. Itt is Marikát fölkérnénk, hogy egy pár mondatba foglalja össze. Igen, hát ez egy kicsit nagyobb horderejű, mint az előirányzat módosítás. Azt gondolom, hogy a bizottsági ülésen részletesen kitértünk azokra az adatokra, amik nagyobb eltérést mutatnak az eredeti elképzelések és előirányzatokhoz képest. Ez az előterjesztés, ez az zárszámadási rendelet a Magyar Államkincstár által pénzügyileg jóváhagyott, tehát igazából az adatok már véglegesek, nem módosíthatóak. Összességében a 2024 évet értékelve mondhatjuk, hogy
a likviditási nehézségek jellemezték, és ezt támasztja alá az is, hogy 15 millió forintos hitelkeret felvételére került sor, amit kimerítettünk, illetve több mint 5 millió forintban kaptunk 2 alkalommal rendkívüli önkormányzati támogatást is a kiadásaink rendezésére. Kiegészítésként természetesen azokat az áthúzódó kötelezettségeket, azokat ki fogom mutatni, és a következő ülésre előkészítem. Ezzel most nem készültünk, de ezek az adatok rendelkezésre állnak. Jó, köszönjük. Valami kérdés ebben kapcsolatban? A pénzügyi bizottság ezt is megtárgya, vagy meghallgattam Marikát ezzel kapcsolatban is, és elfogadásra javasolja a testület számára. Jó, akkor az önkormányzat 2024. költségvetésének végrehajtásáról szóló zárszámadási rendeletet elfogadja, azt kérem készfelmeléssel jelezze. Egyhangon elfogadtuk. A harmadik napi rendi pont a civil szervezetek támogatásáról döntés. Marika, nem tudom, hogy marad-e végig, vagy... Jó. Milyennek örülünk. Végig is maradhatsz. A civil szervezetek támogatása minden évben, dehogy minden évben, a tavalyi évben újra beadható volt a civil szervezeteknek pályázata az önkormányzatunkhoz. Május 31-ig kell elbírálni a testületnek, hogy kik és milyen értékben kapnak támogatást. Erre ebben az évben 2 millió forintot különítettünk el, ami szétosztásra kerül. 8 civil szervezet pályázatát kaptuk meg, és így most megtárgyaljuk, hogy akkor ki milyen összegben lesz támogatva. A Nógrád község hagyományőrző klubja 300 000 forintos pályázatot nyújtott be, pályázatigényt. A Nógrád Nagyboldogasszony Alapítvány 200 000 forintot, Nógrád Civil Hagyományőrző Baráti Kör 250 000 forinttal szeretné, hogy támogassuk a tevékenységüket. A Nógrádiak Nógrádért 450 000 forintot nyújtott be, a Nógrád Sport Egyesület 100 000 forintot, Nógrád várának megmentésért alapítvány 500 000 forintot, Napraforgó Egyesület 300 000 forintot és a Tűzoltó Egyesület 350 000 forintot. Itt kérném a javaslatokat, hogy akkor milyen arányba osszuk fel ezt a 2 millió forintot. Tehát igazából összesen 2 millió 450 000 forintra érkezett be pályázat. Tehát több, mint ami a költségvetésbe be volt tervezve. Akkor kicsit le kell faragni. Hát egy kicsit le kellene faragni, igen, egy-két. Minden szervezet leírta a célját, Igen. hogy mit szeretne a támogatásból finanszírozni. És az előző években milyen mértékű támogatás? Az előző években igényelt támogatások, azok a Nógrád Civil Hagyományőrző Baráti Kör 200 000 forintot igényelt, és 280 000 forintot kapott. A Nógrád község hagyományőrző klub egyesülete 300 000-et igényelt, ők ezt a 300 000-et meg is kapták. A Nógrádiak Nógrádért Egyesület 280 000-et igényelt, és 400 000-et kapott. A Nógrádi Napraforgó Egyesület 100 000 forintot igényelt, annyit is kapott. A Nógrád Nagyboldogasszony 120 000-et igényelt, azt meg is kapta. A Nógrád várának megmentésért alapítvány 300 000-et igényeltek, és 300-at kaptak. És a tavalyi évben a tűzoltók és a polgárőrök külön voltak kategorizálva, a ottani kereten kívül kaptak egy nagyobb összeget. A tavalyi évben a polgárőrség nem igényelt, viszont nem igényelt, hanem átadta a tűzoltók
a szertárépítés miatt, hogy azt be tudják fejezni. Úgyhogy a tavalyi évben 1 millió forintot kapott a tűzoltóság. És a tavalyi évben így összesen akkor 2,5 millió forint került a civil szervezeteknek. És még a sportegyesületet szeretném igen, tehát ez már idei mondani, évben. hogy az idei évben kapott 400 000 forintot a fűnyíró javítására, ő a pályázati részben nem igényel, de utána benyújtott egy pályázatot, amit az testület elfogadott, és a elbírálás alapján ő neki 400 000 forintot küldtünk át. Igen, az már az idei évben Az volt. idei évben. Úgyhogy javaslatokat szeretnék kérni, hogy a mostani benyújtottakhoz. Hát tulajdonképpen akkor 2 olyan szervezet van, ami tavaly is elég magas összeget kapott, meg idén is nagyon igényelt, ahogy én most így hallom. Egyrészt a Bár alapítvány, igen, most 500 másrészt, 000 és tavaly is szeretnék. 300 Igen. fölött. Vagy 300. 300. Az igénylés. És a Nógrádiak Nógrádiak hallottam, akkor 400 fölött 400 kapott tavaly. 400-ot kapott, és most 400. 450 000 igényelt. Itt egy Mire igényelték? hangszóró, GBL Party Box. hangszóró. Ezt kölcsön tudták adni az önkormányzatnak is, nem? Hogy van olyan rendezvény. Hát igen, most van Vagy egyéb nekik, szervezet. de van nekik egy kisebb kapacitás. Most is Nem van tudom, valami. a kapacitáshoz nem értek, viszont hangosítása az önkormányzatnak van. Ő most egy party boxot szeretne. Ez egy hordozható hangszóró. Igen, de nem tudom, most egy kisebb méretű van nekik. És az mennyi? 350 000 Amikor csak a hangszóró és még egyéb dolgokra kért rendezvények. És 100 000 forintot kért a rendezvényekhez, műanyag pohara, papírterítők, hát ami egy gyerekrendezvény, ez, hogy palacsintát szoktak sütni a rendezvényeken, gondolom ahhoz, meg hogy gyerek, ja igen, itt Gyereknap, sorolta, Ugye igen. tavaly 400-at kaptak. Tavaly Igen. 100-at kaptak, igen. Tehát ha most kapnának 100-at, akkor évente 250. Az mondjuk elég jó. Akkor ugye az átlaghoz viszonyítva, mert többi alapítvány is általában ilyen 200 000 körül, jól vettem, igényelnek. 253. 200, így ha évente jutanak 200 000, azt szerintem teljesen jó. Hát ezt testületnek kell eldönteni, egy Mindegyikről külön szavazzunk. még igen, látszik, hát Vagy egyben. Egy határozatban, de minden civil szervezet, és a nevének és az összegek a Hát feladatok. ugye a 2 nagy, amit a Katincs mondott, ugye esetleg a Vár alapítvány, a másik, esetleg ott esetleg egy 100 000-re lehetne talán csökkenteni. Az 500-ról. jó, hát akkor menjünk sorba, hogy Jó. Nógrád Szíve hagyományőrző baráti kör Ott ugye táboroztatás a fő 250 000 Költség. igényeltek. a Nógrádi És 280 000 kaptak tavaly. Azt szerintem Az mondjuk reálisnak. Igen. Akkor az a 250 000 mehet? Jó. Csak számoljon is valaki, hogy hol tartunk a pénzösszegben. valaki számolja. Nógrád község hagyományőrző klubja, ők tavaly 300 000 igényeltek, most is 300 000 igényeltek, igen. Hát ha ott is az évi 500-ban mondjuk, akkor, vagy bocsánat, évi 250-ben gondolkodok, akkor esetleg a 2 évi 500, az azt jelenti, hogy tavaly 300, akkor most 200. De ők most eszközbeszerzést is írtak Igen, a pályázatba. asztalokat, padokat, Igen. a Tárgyházba szeretnének napi. vásárolni. Hagyjuk most ezt Igen. az összeget, nézzük meg, Nézzük meg a végén, hagyjuk hogy össze mennyi gyakorlatilag lesz a a- végén. Tehát most itt Teljes. Jó, akkor, írjuk be, és Akkor ez akkor utána kiszámoljuk. marad. marad. Nógrádért Egyesület, hát ők erre a gyerekek támogatására 100 000 igényeltek, és akkor külön erre a hangszóró technikára, az 350 000. Hát, hogyha ezt ennyire így külön szedték, akkor szerintem a hangszórót azt most ne. Arra nem adjunk.
és akkor a többire meg igen, Tavalyiban volt hogyha- nekik valami eszközbeszerzés egyébként? a 400-ban. Vagy ez- Nem emlékszem. Az biztos, azért, hogy mert tavaly gyakorlatilag volt egy 400 a ezeres. kis vonatra kértek pénzt, az Tehát biztos. tavaly volt egy 400 ezeres költségvetését, amit ugye megkaptak, vagy ez most, ez ugye itt most az ha tavalyit nézem, ugye itt nekünk nincs felírva, hogy Hát most volt tavaly, eszköz, igen, nem volt. tavaly kimerítették, mert volt egy bizonyos keret, és tavaly kimerítették a keretet, és azon felül, ami maradt pénz, azt még Megkapták. két egyesület pluszban megkaptam. Az egyik a Nógrádi volt, az a kis vonathoz volt, Ez 120 a 000. 120 000, és a tündiék kaptak még 80 000 pluszba. Mert táborra. a teljes A táborra. igény az biztos, Igen. hogy aránytalan lenne a többi Igen, tehát szervezettel én meg is úgy szemben. tudom, hogy a Hát akkor tegyetek javaslatot, hogy akkor hát itt én azt mennyit. mondom, hogy Tegyük be a tettem. 100-at, és nézzük meg a végén, hogy alakul a... Jó, akkor Én is tartom Nem? a 100-as javaslatot. Hát a tavalyi 400 mellé. Az még most reális lenne. És amúgy idén nem lehet olyan lehetőség, hogy majd megint lesz valahonnan 200, mint tavaly volt ez az év végi? Vagy mikor volt, amikor el tudtuk osztani kettő felé? Hát az nem igényeltek annyit a Nem civilek. igényeltek annyit, amennyi volt. Ja, azért pluszban Igen, jó, tehát nem volt meg Többet a... igényeltek, mint amennyi el van különítve. azért van, jó. Igen. Mondom, hát még lesz valahol. Akkor a Nógrádi Napraforgó Egyesület, ők 300 000 igényeltek idén, És tavaly? Tavaly? és tavaly 100 000 kaptak csak, de őnekik is pályázatban. Hát akkor a 2 évi átlagból én szerintem akkor a igényüket Milyen támogassuk. 300? 300, igen. Jó. igen, most egy picit Valakinek más javaslat? Mehet a 300 akkor? Jó. egy picit átlagoljunk ebbe a 2 évbe, hogy Nógrádi Nagyboldogasszony Alapítvány tavaly 120 000 kapott, most 200 000 igényeltek. Nekik is mehet akkor 200 000. Nógrádi Ármentésért Alapítvány tavaly 300 000 kaptak, és most 500-at igényeltek. Hát őket valamennyivel csökkentsük akkor, amennyi még hiányozni fog. Mert a tavalyi évben is, bár nyilván prioritás most, hogy újra Jó, hát igen, mondom őszintén, picit nyithatott egyébként nem részlegesen a most ver. adni, mert hogy is mondjam, kicsit nehéz helyzetben az alapítvány így a műveléssel kapcsolatban. Tehát muszáj lenne Akkor valami mi a javaslat? eszközbeszerzést csinálnunk. Tehát igazándiból nekünk ez, én azt mondom, hogy 400. Körülbelül egy fülke De szakértő van. én erről úgyse fogok szavazni. igen, ez a javaslat. Egyetértek. 400-at írjunk be. Igen. 400. Jó. És akkor a Sport Egyesület, őt támogattuk ebben az évben, és meg is beszéltük, hogy a nagy támogatás ne is nyújtson be. Ők kapnak 400 Úgyhogy igen, most 100 000 forintra kell a pályát ők tartják karban. Igen, mondjuk az is egy fontos dolog. Úgyhogy én javasolnám, hogy ezt a 100 000-et kapják meg. Igen, átlagol az is 2 Igen, így van. És Tehát akkor, valahol mindenkinek ilyen 200-300 környéken kell mozogni. és akkor Egy hát millió. a tűzoltó egyesület, ő viszont 350 000-re adta be, mint tavaly, de tavaly teljesen külön voltunk mérlegelve. Viszont itt a gépjárműk fenntartása, minden évben történő vizsgáztatás. Ez nektek egy alapköltség. Igen. Hát Ami az alapvető jövőre működéshez kell. szerintem mindenképp javasoljuk, hogy a tavalyi évhez hasonlóan külön keret kerüljön megállapításra a polgárőrségnek és a tűzoltóknak, mert nyilván azok a teljes lakosságra nézve látnak el Elég kiemelt szempont szintén. feladatot, igen. Jó, hát akkor De- nem tudom, hogy ide a javaslatba. 350. Hát én megmondom szerintem, én teljesen támogatnám, hiszen az alapvető működéshez ez az összeg szükséges, tehát gyakorlatilag a műszaki eszközök Ez egy fenntartása, Ezt kell. tehát enélkül tulajdonképpen nem fog működni az egyesület, amely pedig elég nagy szükség van a működésére. Tehát most arányba teszem a GBL-a, bocsánat, hogy ezt mondom, de
úgy gondolom fontos. Fontos. 1.650.000-nél tartottunk, belefér. Pont, vagy hogy Mennyinél tartunk? Pont 2 millió így. Pont 2. pont 2. Hát ez... Fú, de jó. Jó. Valakinek valami változtatás még? Akkor Hát szerintem nyilván ez nagyon nehéz kérdés, mert mindegyik önkéntes szervezet részt vesz a közösség munkájában, de szerintem, hogyha így ezt az elvet, amit próbáltunk alapul venni, hogy a 2 év átlagát nézzük, akkor azért viszonylag egységes, vagy nincsenek kiugró egyik irányban sem kiugró támogatások. Hát sajnos csak ennyit tudunk, bárcsak többet tudnánk, meg reméljük, hogy lesz olyan helyzet, hogy ennél azért többet tudunk Igen, mi is valójában nem nagy összegek, csak a működésekhez. jelen helyzetben nagy összegnek számít. Jó, akkor szavazunk mindegyikről külön. Egyből. Vagy egyben? Jó, akkor a Nógrád Szíve Hagyományőrző Baráti Kör Egyesületét akkor idén 250 000 forinttal tudja az önkormányzat támogatni. A Nógrád Község Hagyományőrző Klub Egyesületét 300 000 forinttal, a Nógrádiak Nógrádért Egyesületét 100 000 forinttal, Nógrádi Napraforgó Egyesületet 300 000 forinttal, a Nógrádi Nagyboldogasszony Alapítványt 200 000 forinttal, a Nógrád várának megmentésért alapítványt 400 000 forinttal, a Nógrádi önkéntes tűzoltókat 350 000 forinttal, és a Sportegyesületet 100 000 forinttal támogatja az idei évben a önkormányzatunk. Aki ebben egyetért, kérem készvállalással jelezze. Egy hangon akkor megszületett a döntés. A 4. napirendi pontunk a gazdasági ciklusprogram megtárgyalása és elfogadása. Itt kikérdésre került a testületi tagoknak a program. Ehhez nem tudom, hogy van-e valakinek hozzáfűzni valója. Hát egyeztettük korábban több körben a elkészülés folyamatában. De ha van valakinek kérdése, akkor... Semmi. Jó, hát akkor aki a gazdasági ciklusprogram elfogadását javasolja, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Egyhangúan elfogadtuk. Az 5. napirendi pontunk a Magyar Falu program, út, híd, járda építése, felújítási pályázat újra benyújtása. Ezt már 2 alkalommal benyújtotta az előző önkormányzat. A Mátyás Király utca szakasza van benne, és a Szondi utca. Újra megnyílt ez a pályázat. Most 45 millió forintig lehet pályázni egy önálló tevékenységre, vagy út, vagy híd, vagy járda. Úgyhogy mi úgy gondoltuk, hogy a utat tesszük most az idei pályázatba. Elkészültek itt a költségvetési dolgok. Kaptunk árajánlatot rá, úgyhogy maximálisan ki fogjuk a 45 milliót használni, hogy ez az útszakasz, ha megnyerjük, akkor megoldódjon, felújításra kerüljön. És hát ugye elvileg a május hónapban a közút felújítja Bátri utcáig talán a Diós Jenő és Nógrád közti összekötő szakaszt, és akkor ennek a folytatása lenne ugye a Váci utcától a Hunyadi utcáig a Mátyás Király utca szakasza, illetve ugye a Szondi utcának az a kapcsolódó része, körülbelül ugye a templomig, vagy közel a templomig, ami eddig nem volt felújítva.
Úgyhogy ezt a pályázatot szeretnénk benyújtani. Május 23-tól június 23-ig lehet benyújtani. Úgyhogy megkértük rá az árajáratot. És akkor... Igen, korábban megtervezésre került ugyanez a műszaki tartalom, és akkor egy új költségvetés készült hozzá. Kérdés valakinek nincsen? Aki egyetért abban, hogy a Magyar Falu programban május 23-ától benyújtsuk ezt a pályázatot, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Egyhangúan elfogadtuk. A 6. napirendi pontunk a településrendezési kérelem megtárgyalása. Itt 2 személytől kaptunk. Kriskó László az egyik, aki 3 területet szeretne átminősíteni, saját tulajdonában lévőt a GKS övezetbe. Gazdaságterületi kereskedelmi szolgáltató részt jelez ez a rövidítés. Új héz tervezésekor be tudjuk illeszteni ezt a építés, és itt a támogatás esetén 1 millió forint településfejlesztési támogatást ajánlott fel az önkormányzatnak, hogyha itt a hézmódosításba be tudjuk rakni ezt a 3 területnek a övezeti átcsatolását. Ehhez van kérdés? Nincsen. A másik viszont, vagy erről döntsünk most? Jó, akkor aki egyetért abban, hogy a átminősítéshez engedélyt adjunk, hogy az övezetet át tudja minősíteni, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Akkor egyhangon egyetértettünk. A másik kérelem Bajnai Gábortól és Nejétől jött. Ő neki alulírót Bajnai Tölgyesi Tünde és Bajnai Gábor azzal a kéréssel fordul önökhöz, hogy a Nógrád 061/27-es helyrezi számú gyümölcsös besorolású 5013 négyzetméter területű ingatlan belterületbe vonásához hozzájáruljon a testület. Célja a lakófunkció kialakítása, az eljárásra felmerülő összes költséget vállalja. Mindezen felül településfejlesztési hozzájárulás címmel 1 millió forintot fizetne meg az önkormányzatnak ő is. Ebben valami kérdés, belterületben legyen vonva ez a gyümölcsös rész, gyümölcsös besorolásból átkerüljen ez egyébként ugye lakóövezetben van magában a településrendezési tervben, csak jelenleg még külterület. Úgyhogy itt a belterületbe vonás lenne neki szükséges. Jó, valakinek van kérdés? Nincsen? Jó, aki egyetért, hogy hozzájáruljunk, hogy a belterületbe vonást el tudja indítani, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Jó, egyhangon elfogadtuk, úgyhogy hozzájárulási nyilatkozatot fogunk adni neki is. Hetedik napirendi pontunk, Gyurica Tamás közutakkal kapcsolatos kérelme. Itt felkérném jegyzőasszonyt, hogy tájékoztasson az előzményekről, mert itt elég bonyolult ez a... Igen. Gyurica Tamás 3 darab kérelmet adott be az önkormányzathoz, pontosabban 4-et, a 4. egy birtokvédelmi kérelem volt, az jegyzői hatáskörbe végrehajtottam, illetve elintéztem. A másik 3 kérelmébe, az első kérelmébe a Nógrád 0176-os helyrajzi számú közúton szeretne legeltetést folytatni, és ezáltal ideiglenesen leszeretné zárni ezt az utat. A képviselőknek térképet is csatoltam az előterjesztéshez, hogy lássák, hogy hol van ez az út. A Petőfi utca aljában, folytatásában található ez a füves
terület, úgymond. Korábban is legeltetett már itt, viszont akkoriban csak jegyzői engedéllyel legeltetett, viszont én azt választottam neki, hogy mindenképpen, mivel hogy az út önkormányzat tulajdonában áll, ezért a képviselőtestületnek kell ehhez hozzájárulni, hogyha szeretne legeltetni, illetve ideiglenesen lezárni. A főépítésszel is egyeztettünk e kérdésben, és elmondta, hogy véleménye szerint helyi közutat ideiglenesen sem lehet lezárni, nem javasolja a lezárásnak az engedélyeztetését, illetve a másik két kérelmében hosszan elnyúló ügyekről ír, hogy már az 1990-es évek óta problémás bizonyos utaknak a valódi helyzete, hiszen az ő területén futnak az önkormányzat tulajdonában lévő közutak. Ő legalábbis ezt állítja, azt mondja, hogy kiméretés is történt, arról nem tudok, hogy az önkormányzat részéről bárki is részt vett volna ezen, de mindenképpen szeretné, hogyha a 0175/3-as, illetve a 0173-as helyzeti számú útnak a kérdése végre tisztázásra kerülne, és pont kerülne az évek óta elhúzódó ügy végére. Ez ugye az egyik út a Kálváriára vezető út, ami igen fontos út, hiszen ugye a Kék Túra útvonal része is. A főépítész úrral ezt is egyeztettük, és azt mondta, hogy mindenképpen úgy gondolja, hogy a hészmódosítás során tudjuk ezt rendezni, akkor majd a település tervező, illetve a szakági hatóságok, tervezők megvizsgálják a kérdést, hogy hol kell futni valóban az útnak, és akkor a település rendezési terven már ott lesz feltüntetve. Tehát a főépítész úr azt mondta, hogy mindenképpen várjunk ennek az ügynek a megoldásával addig, azt javasolta számunkra. És volt is egyeztetés a kérelmező és a főépítész között, ahol személyesen főépítész úr is elmondta a lehetőségeket, illetve az álláspontját. Ez ugye itt arról kellene akkor dönteni, hogy akkor a képviselőtestület a legeltetést ideiglenesen jelleggel is, de megengedi-e, illetve ugye hogy a másik két érintett közút tisztázását, illetve kimérését, helyreállítását akkor a hészmódosítás során kívánja el megvalósítani, vagy esetleg most, de ugye egy kimérés is hatalmas költséget jelentene az önkormányzat számára. Tehát jelenleg biztos, hogy nincs a költségvetésben erre fedezet, de a hészmódosítás során viszont nyilván ezekre lehetőség nyílik, hogy sőt, kell is rendezni a felmerült problémákat. Ütemezzük át a hészmódosítás. Jó, akkor van még valami? És a legeltetés az, tehát hogy az egy olyan útszakasz, amit egyébként mások használnak arra, hogy megközelítsék a földjeiket? Hát igen, tehát korábban volt is belőle probléma. Több lakossági panasz érkezett írásban is ezzel kapcsolatban, hogy szeretnék használni ezt az utat, viszont lezárták, és olyan panasz is érkezett, hogy nem abban az időben, amikor kapott engedélyt a legeltetésre, hanem egyéb időpontban is lezárta önkényesen az utat. Tehát valaki szeretné használni, valaki pedig ugye azt mondja, hogy hát nem nagyon használja, ezt senki sem. Igen, viszont arra hivatkozik, hogy önkormányzati terület, és azt ő tartja karban évek óta, vágja a füvet, meg ő legelteti le az állataival. De egyébként pontosan mit jelent az ideiglenes lezárás? Hát, hogy mondjuk meghatároznánk egy időintervallumot, 2 hetet, akkor lezárhatna bizonyos négyzetmétert, lelegeltetni, nyilván ezt táblákkal jeleznie kellene, hogy önkormányzati engedéllyel lett lezárva, de én azt gondolom, hogy jogilag ez nem állja meg teljesen a helyét. Hát, hogyha nem állja meg a helyét, akkor nem kérdés, hogy... És a főépítésen. A főépítés is ezt mondta, igen. Tehát tulajdonképpen jó eséllyel akkor is lesz, hogy a lakossági bejelentés, hogy ez így nem megfelelő. Hát valószínű, igen. Mert hogy ott összetűzések van. Igen, csak amit polgármester asszony is elmondott, hogy nyilván az önkormányzatnak segítség volt, hogy karban tartotta az utat,
hiszen ugye az önkormányzatnak mindenre nincs kapacitása. Ezt lehet, hogy jobban át kellene gondolnunk. Van arra lehetőség, hogy ezt még toljuk, ezt a dolgot? Hát csak azon szerintem itt most nem fog erre megoldás születni normális. Talán lehetne egyébként azt a néhány lakossági bejelentőt is meginterjúvolni, hogy nekik mi az elképzelésük. Hát ugye nekik arra vannak területeik, és ők szeretnék használni azt az utat. Csak közben meg nincs karbanozásban az út, akkor ők sem nem tudják ők sem, igen. Egyébként kizárólagosan csak ez az úton tudja megközelíteni, ha kinek a földterülete van, vagy pedig van más opció. Hát itt is eltérő álláspontok vannak. Tehát valaki azt mondja, hogy csak itt ugye igen, valaki mondja, hogy nem. Nagy kerülvel megközelít, így van. Tehát van közút. Igen, tehát van út. Ez a fekete víz melletti földút. Igen. Tulajdonképpen van a földterülést, így nem lehet jönni. De ott olyan, mert ott van egy füves plac a patak és a földút között, olyan nem lehetséges, hogy csak azt a füves placot. Az az ő területe. De hogy azt keríti le, és a földutat szabadon hagyja, olyan megoldás nem lehet most? Hát igazából ugye itt a földút ugye egy keskeny út, tehát egy 4 méter széles, és ami úgymond a patka rész lenne, az már az ő területe, tehát egy hosszanti részen is van területe. Tehát az út mentén párhuzamosan neki van területe. Ugye az ő állítása szerint úgy tartja karban az utat, hogy legelteti, ahhoz, hogy legeltesse, nyilván le kell zárni, különben ugye az állatok nincsenek megfelelően körbekerítve, viszont akkor ugye nyilván más területtulajdonosok nem tudják megközelíteni, de ugye ez hosszú évek óta állandó és folyamatos probléma a földtulajdonosok között ennek az útnak a... Akkor simán várható lesz azt, ha most azt mondjuk, hogy igen, akkor és feltétlenül zárja, akkor milyen időszakra zárja, akkor ugyanúgy panasz fog érkezni. Hát ő azt mondta, hogy legalább 2 hétre lezárná az utat. De ugye ez az eddigi gyakorlata is így nézett ki egyébként? Hát ezt mondták a lakosok, hogy kapott engedélyt egy bizonyos időszakra, de mégsem tartotta be ezt. Az a baj, hogy... Mondjuk egy utat nem 2 hétig kell karban tartani, egyrészt, másrészt aki panaszt tesz, akkor ők is meg lehet kérni, hogy segítsenek az útnak a rendbetételével, vagy a... Hát akkor egyelőre nem. Nem az út a miénk, csak az úttest a miénk, és az úttest melletti rét közvetlenül az mind az övé, az áró. Mind a két oldalán, igen. Tehát igazából összeolvadott úgymond az ő területével, mert ugye mindegyik füves, tehát neki jó lenne ott a legeltetés. Jó, akkor... Fölépítészet mi a javaslat? Viszont a fölépítés meg jobb. Neki az volt, hogy igen. Papírlag nem helyes. Igen, tehát egy közútat akkor sem, tehát egy nyitva álló közútat akkor sem lehet, ez nem egy magánút. Tehát hozzáadjuk egy olyan döntést, hogy akkor adunk neki ideiglenesen, csak akkor megint az a baj, hogy nem történik semmi az ügyben. Hát meg egyetem meghozhatjuk ezt a döntést egyébként, hogyha nem lehet a közöttet lezárni. Lehetne erre egyébként az érintettekkel tartani helyszínen egy... Hát már ide is sokszor bejöttek, illetve az elődjeinkkel is sokszor találkoztak, jegyzőkönyvek készültek, tehát tényleg évek óta tart ez az ügy. Az előzményről, tehát még igazándiból most nem besültem ezzel a problémával. De lehet, biztos, hogy hajlandóak én szintén azt javasolnám, hogy szerintem meg kellene hallgatni az összes érintettet, aki ezzel kapcsolatosan eddig bármit is benyújtott az önkormányzatnak. Erre vagy valami kompromisszumos megoldást kell kitalálni. De addig viszont ne engedélyezzük a megjelentetést. Hát azért mondom, hogy kezdeményezzünk egy olyat, hogy egy találkozó. Igen, mindenféleképpen. Szerintem azért hallgassuk meg mindenkinek az álláspontját. Ez jó. És utána abban az esetben, hogyha ezek a beleegyeznek abba, hogy lemondanak addig, ahol a áthaladási
Ha jogilag nem lehet azt jelentő, az önkormányzat jogilag sem dönthetne egyáltalán úgy, hogy átmenetileg legeltethesse az utat. Eddig Tehát nem elvileg jogilag se dönthetnénk így. Én azt gondolom, hogy nem. Ugye nem lesz lezárva. De nyilván ugye itt fontos az, hogy most az önkormányzatnak kötelező feladatellátása a közutak üzemeltetése is, nem tudjuk levágni a füvet, tehát igazából itt érdekek ütköznek. Kicsit összekeverednek. Igen. Igen. Én mindenféleképpen egy találkozót javasolnék. Jó, hát akkor... Nem ez egy jó ötlet. Akkor erről hozzunk egy határozatot, hogy aki azt javasolja, hogy az érintettekkel találkozzunk, és járjuk be ezt a részt, akkor... Próbáljunk legalább álláspontokat gyűjteni erről, hogy ők látnak ebbe valamilyen megoldást, ami mindenkinek jó egy kicsit. Ami nagyjából mindenkinek jó, és akkor még mindig ott lesz még az, hogy az egész lesz törvényes, vagy nem törvényes utána. Jó, és akkor a másik két úttal kapcsolatos ügyet pedig akkor a észmódosítás során rendezzük. Inkább. Jó, akkor itt két határozat fog születni, ugye? Igen. Jó, akkor aki avval egyetért, hogy találkozzunk az érintettekkel, és járjuk be ezt az útszakaszt, és akkor próbáljunk kompromisszumot kötni, hogy mindenkinek megfelelő legyen ez a legeltetési dolog, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Egy hangon elfogadtuk. A másik határozati javaslat viszont, hogy a kérelmét a észmódosításban tudjuk rendezni ezeknek a Kávária lévő útnak, vagy a ottani útszakasznak. Itt fel lesznek mérve úgyis most a észmódosítás alatt a külterületi és belterületi útak egyaránt, mert az a legnagyobb probléma, hogy az önkormányzatnak az útjai nem egyeznek meg a térképen szereplő utakkal, és nagyon-nagyon sok útunk van, ami be van jegyezve, de nem ott fut, vagy be van már építve az út része. Úgyhogy aki egyetért avval, hogy a hézmódosításban lesz rendezve az útrész, és akkor majd a megoldásról a szakhatósági tervezők fognak dönteni. Azt kérem készfelemeléssel jelezze. Akkor egy hangon megszavaztuk. 8-as napirendi pontunk éves összefoglaló belső ellenőrzési jelentés megtárgyalásáról, elfogadásáról. Itt felkérnem jegyzőasszonyt, hogy... Köszönöm. A költségvetési szervek belső kontrollrendszeréről és a belső ellenőrzésről szóló kormányrendelet szerint a jegyzőnek nem csak éves ellenőrzési jelentést, hanem az éves ellenőrzési jelentés alapján egy éves összefoglaló ellenőrzési jelentést is kell készítenie. Ezt a tárgyévet követően legkésőbb a zárszámadási rendelet elfogadásáig. 2023-ban, illetve a 2023-as évre vonatkozóan történt 2024-ben egy belső ellenőrzés, ahol a közös hivatal, a közös önkormányzati hivatal, illetve a Nógrádi Angyalvár óvodánál ellenőrizték a pénzkezelés szabályozottságát, illetve gyakorlatát. Ez a két szervezet lett akkor kiválasztva. Erről már az ellenőrzési jelentést az akkori képviselőtestület elfogadta, viszont most a belső ellenőr megküldte az éves ellenőrzési összefoglalót is, ebbe leírja újra az ellenőrzés során megállapítottakat, illetve a javaslatait, hogy hogyan kellene a megállapításai alapján eljárni. A javaslatokat úgy gondolom, hogy sikerült teljesítenünk, a pénzkezelési szabályzatot felülvizsgáltuk, a kiadási pénztárbizonylatokat igyekszünk teljes körűen hitelesíteni, munkaköri leírások kiegészítésre kerültek, telefonszolgáltatás magáncélú használata jelenleg nincs az önkormányzatnál, se nekem nincs céges telefonom, se a polgármesterasszonynak. Volt polgármester úrnak céges telefonja volt, de most már ugye akkor nincs senkinek, sem óvodában sincs céges telefon, illetve az óvodában volt korábban védőszemüveg, juttatás kifizetve szabályzat nélkül, úgy tudom, hogy ennek a szabályzatnak is a pótlása megtörtént. Tehát igazából a javaslatokat elvégeztük, és a képviselőtestületnek mint éves ellenőrzési összefoglalót kellene elfogadni
A törvény azt írja elő, hogy legkésőbb ugye a zárszámadási rendelet elfogadásáig lehet ezt elfogadni, tehát most lehet elfogadni. Amennyiben nem fogadja el a képviselőtestület, nem tudom, mi történik, nem volt korábban erre példa. Ugye itt a ellenőrzés tárgya, a pénzkezelés szabályozottsága és gyakorlata. Így van, igen. És ez a 2023-as év, tehát Margarinák polgármestersége ideje alatt a pénzkezelés hogyan történt, ugye gyakorlatilag erről szól a dolog. Igen, de nem az önkormányzat. De nem a Nógrád község önkormányzatánál, hanem a közös hivatalnál, ami Nógrádnál volt akkor ugye a székhely, igen. A székhely. De a szabályzatok ugyanazok, tehát a szabályzat az igen, tehát mind a 7 szervezetre vonatkozik, így van. Igen. És ugye a közös hivatalnál ott mennyi hiány volt, hogy ott nem volt hiány, az csak a Nógrád község önkormányzatánál volt, de ez ugye arra nem vonatkozik. Igen. Itt az, hogy ez mikor, ez tavalyi ellenőrzés. Tehát tavaly végezte el az ellenőr, de mindig a megelőző évet ellenőrzik. Tehát azt, hogy melyik szekciót ellenőrizzék, azt még az előző... Azt ők döntötték el, így van. Igen. Berkenyen is ellenőriztek, ott is az óvodát ellenőrizték, ott ugye a közös hivatalt nem, mert ugye itt volt a székhely, tehát ugye akkor ez volt a választott téma. Akkor ez a Nógrádi óvoda és a... Így van, igen. Ugye aztán itt leírja az elején, hogy gyakorlatilag nem talált semmi olyat, ami sem büntető, sem szabálysértési, sem kártérítési, és még fegyelmi okból akár jelentendő lenne olyan mulasztást, ami ilyen okokból, akár csak fegyelmi vétség, vagy ilyesmi okból jelentendő lenne. De ehhez képest elég sok hiányosságot soroljuk föl a utolsó 2 oldalon, a határozatokban. Itt jegyzőasszony például említette ezt a mobil használatot, ott konkrétan ezt írja, hogy ezt, ha jól értem, akkor a volt polgármesterüknek a mobil használatra vonatkozhat, nem? De rosszul értem ezt? Én úgy gondolom, hogy csak neki volt, de nem tudom, hogy... De szeretnék felolvasni ezt a sort. De azt nem tudom, hogy korábban az óvodában volt-e valakinek, mert ugye most nem az önkormányzatot ellenőrizték, hanem ugye a közös hivatal. A közös hivatalnál nem volt ilyen telefon, az, hogy az óvodában volt-e, azt nem tudom, most nincs. Akkor a kérdést úgy hangzott, felolvasom ezt a mondatot, hogy az SZTH törvény 70. paragrafus 1 bekezdése szerint egyes meghatározott juttatásnak minősül például ugye hivatali telefonszolgáltatás, ez gondolom mobil telefonra vonatkozhat, amely magáncélú használata címén ugye meghatározott adóköteles jövedelem ugye keletkezik. Ezen magánhasználat után az úgynevezett cégtelefon SZIA nem került megállapításra és megfizetésre sem. Tehát ez az azt jelenti, hogy nem volt ilyen használat? A közös hivatalnál biztos, hogy nem volt. Én itt arra gondolok, hogy lehet, hogy az óvodában volt ilyen telefon, úgy, mint a volt polgármester úrnak, és ugye ebben az esetben külön kellene vezetni arról egy nyilvántartást, hogy mikor használta magáncélra, és ugye azt nyilván neki meg kellene térítenie. De konkrétan nem tudom, hogy melyik telefonról van itt szó. Tehát nem emlékszem már sajnos erre, mert ugye nem most volt, de ha a képviselő úr kéri, akkor utána nézzek ennek, hogy melyik telefonról van szó. Meg hát itt sorol föl még egy-két dolgot, tehát hogy a munkába járás szabályozása hiányzik, nem történt meg, illetve a kiküldetés elszámolása nem teljes körülön, a kormányrendelet szerint zajlik. Itt még azt írja, hogy a kiküldetési rendelvény az üzemanyag felhasználás módját nem a kormányrendeletben meghatározottak szerint vonatkozik, ez biztos, igen. De ebben mennyi a mi felelősségünk, most ezt nekünk is el kell fogadni, ugyanezt a berkenyei önkormányzatnak is el kell fogadni. Persze. Berkenyei önkormányzat már el is fogadta, igen. Jó, csak ugye, hogy ezek a rendellenességek, amiket felsorolunk, ezek ki a felelős, azt lehet tudni? Hát a jegyző. Természetesen. Tehát ezeket a szabályzatokat a jegyzőnek kell pótolni. Tehát, hogyha hiányzik mondjuk a pénzkezelési szabályzat, vagy felül kell vizsgálni, akkor a jegyzőnek kell. A munkába járási szabályzatot is a jegyzőnek kell, nyilván a hivatali apparátus segítségével, de ugye egy polgármester nem lehet felelős egy szabályzatért. Vagy például pénzkezelési szabályzat, hogy felülvizsgálatra szorul, például annak kapcsán, hogy pénztár ellenőr nem volt kijelölve. Így van. Én vagyok most már a pénztár ellenőr. Igen. Tehát, hogy... És az nem szabálysértés, hogy nem volt kijelölve? Hát nyilván hiányosság, de... Na, de akkor viszont a hiányosság, akkor viszont az a kérdésem, hogy miért nem történik a jelentés
amin ezt a mondatot is felolvasnám, hogy tárgyévben nem készült, kérdezem zárójelben, hogy már nem volt szükség, tehát nem készült büntető, szabálysértési, kártérítési, illetve fegyelmi eljárás megindítására okot adó cselekmény, mulasztás vagy hiányosság gyanúja kapcsán jelentés. Tehát, hogy ezek szerint hogy leír egy hiányosságot a belső ellenőr, majd leírja, hogy nincs hiányosság. Tehát én ezt az ellentmondást ezt nem tudom értelmezni. Tehát ugye a belső ellenőrzésnek nem az a célja elsősorban, hogy valakit bármilyen eljárás elé vigyük, vagy kötelezzünk, hanem ugye az a célja, hogy a szervezet a jogszabályok szerint működjön a jövőben. Igen. És ugye elsősorban arra koncentrál az ellenőrzés, hogy kijavításra kerüljenek ezek a dolgok, és nem arra, hogy bárkit is felelősségre vonjunk ezért. Tehát én azt gondolom, hogy mivel hogy nem tartozik ezeknek a... És ha fölmerül ilyen, mert nem véletlenül írta ezt ide a belsően azt a mondatot, tehát ha fölmerülne az, hogy, tehát fölmerülhet, hiszen ír erről, persze, fölmerülhetne olyan, hogy mondjuk egy fegyelmi vétség kapcsán ugye jelenteni kéne, akkor kérdezem én, mi az a szint, amit neki jelenteni kéne, mert azt írta, hogy tárgyében nem készült ilyen jelentés, ami mulasztást vagy hiányosságot vetne föl. Hát könyörgöm, hogyha sorolja a mulasztásokat és a hiányosságot nem keveset, akkor miért nem készült ilyen jelentés? Hát én azt tudom mondani, hogy miután itt egyértelmű hiányosságok föl vannak sorolva a belső ellenőr által, mint minden belső ellenőrzés. Bocsánat, nem, elnézést, de itt a végén van egy összegző mondat is, amit még szintén felolvasnák. A lényeg az, hogy én ezt így nem tudom biztosan megszavazni. A megfogalmazott javaslatok, ugye mert ő itt megfogalmazott javaslatokat a hiányosságok kapcsán, a megfogalmazott javaslatok hasznosítása érdekében az ellenőrzött egység, tehát a közhivatal, illetve az az ellenőrzött egység véleményezésre nem küldte meg az intézkedési tervet a belső ellenőr részére. Az ellenőrzöttek, tehát megint csak ugye a hivatal, a belső ellenőrnek az intézkedési tervekben meghatározott feladatok megvalósításáról nem szolgáltattak adatot. Hát az a lényeg, hogy nem számoltuk be, hogy hogyan teljesítettünk. Igen, tehát nem be kellett volna? Nem kötelező. Ez egy lehetőség. Igen. Tehát igazából ennek sincsen szankciója. De általában mindig szoktunk intézkedési tervet készíteni, és azt megküldjük. Itt most nem küldtük meg a belső ellenőrnek ezt jóváhagyásra, úgymond. Jó. Jó. Azt értem, hogy nem a belső ellenőr dolga, nyilván, hogy igen, de nyilván lehet olyan ügy, ami mondjuk a szabálysértési törvény hatálya alá tartozik. Igen. Nyilván akkor azt neki oda kell írni, hogy olyan mulasztás történt, mely a szabálysértési törvény hatálya alá tartozik. Nem ő fogja nyilván megtenni az illetékes lépéseket, hanem majd a képviselőtestület. Értem. Akkor ez sem probléma például, hogy a kiadási pénztárbizonyolatok, pénztárjelentések hitelesítése nem történnek. Tehát de probléma, természetesen probléma, és nyilván, amikor leírnak egy javaslatot, akkor arra törekszünk, hogy ezen változtassunk, módosítsunk, de nyilván ezért senkit sem fogunk, tehát senkivel sem indítunk ezért eljárás, mert nem tartozik se a büntető törvénykönyv hatálya alá, se a polgári törvénykönyv hatálya alá, én úgy gondolom. Tehát nyilván ha az alá tartoznak, akkor vélhetően a belső ellenőr kell, hogy írja, hogy olyan fokú szabálysértést talált. Köszönöm. Jó, más valakinek? Jó, akkor 2023-as évről a 2024-ben lefolytatott ellenőrzési jelentés elfogadását. Kérem, aki egyetért az elfogadással, az készfelemeléssel jelezze. Akkor hányan? 5 igen. 5 igennel? Egy tartózkodás, vagy nemmel? Mindegy. Gyakorlatilag mindegy, de... Ha nem, de akkor egy tartózkodásra, és akkor nemmel, vagy tartózkodás? Szerintem teljesen mindegy. Teljesen mindegy, de akkor legyen nem. Jó. Elfogadásra került a belső ellenőrzés. Jó, az 9-es napirendi pontunk az étkezési, térítési díjak felülvizsgálata. Itt is fel kellene jegyzőasszony, hogy tájékoztasson minket.
A szociális étkeztetést az önkormányzat a szociális igazgatásról és a szociális ellátásokról szóló törvény alapján biztosítja. Jelenleg még folyamatban van, illetve helyszíni ellenőrzés is volt a szociális étkezés vonatkozásában, ahol az ellenőr elmondta, hogy a képviselőtestületnek, mint fenntartónak minden évben felül kell vizsgálni a térítési díjat, annak ellenére is, hogyha nem akar a térítési díjon esetlegesen módosítani. Ezt a szociális étkezés vonatkozásában polgármesterasszonnyal, alpolgármesterasszonnyal és az élelmezés vezetővel is egyeztettem, akiknek az volt az álláspontjuk, hogy a térítési díjrendeletet a szeptember 1-i hatállyal lenne inkább célszerű megváltoztatni, és akkor már nem csak a szociális étkezésre vonatkozóan, hanem az intézményi gyermekétkeztetésre, a vendégétkeztetésre vonatkozóan is, de mindenképp szükséges a képviselőtestületnek most döntést hoznia arról, hogy felülvizsgálja, és esetlegesen akkor szeptemberi időpontig változatlan formában hagyja jóvá. Jó, ez kérdés. Nincsen? Oké. Tehát akkor majd augusztus hónapban kell előkészíteni a módosító rendeletet, ami majd szeptember 1-től léphet életbe. Jó. Akkor aki egyetért ebben, azt kérem kézfelvenésre jelezze. Akkor egy hangon megszavazzuk ezt is. A 10. napirendi pontunk a beszámoló a gyermekek helyzetéről, gyermekvédelmi feladatok ellátásáról. Ezt is felkérem jegyzőasszonyt, hogy... Köszönöm. Tehát a gyermekek védelméről és a gyámügyi igazgatásról szóló törvény szerint legalább évente egy alkalommal át kell tekinteni a településen a gyermekek helyzetét, és ezt a képviselőtestület elé is kell terjeszteni, amit a képviselőtestület megtárgyal. A helyi igazgatási ügyintézővel, illetve a Nyugat-Nógrád Család és Gyermekjóléti Szolgálattal közösen elkészítettünk egy beszámolót, mely a 2024. évre vonatkozóan számol be a nógrádi gyermekek helyzetéről. Nem tudom, hogy részletesen ismertessem a beszámolómat, hogy milyen támogatásokban részesültek 24 évben a gyermekek, vagy esetleg csak a kérdésekre válaszoljak. Ami fontos adat szerintem, hogy 18 éven aluli gyermek 344 fő volt 2024-ben, 14 év alatti pedig 256 fő, és az önkormányzat különböző pénzben és természetbeni támogatások által összesen 4.224.000 forinttal támogatta a gyermekeket. A Nyugat-Nógrád Családsegítő Szolgálat látja el a gyermekjóléti alapellátást megállapodás útján. A szolgálattal nagyon jó az együttműködés. Egy új családsegítő van 2024 év végétől. Folyamatosan tartjuk vele a kapcsolatot, mind Nógrád, mind Berkenye vonatkozásában. Tavalyi évben is nem csak gyermekekhez jött ki a családsegítő, hanem voltak olyan esetek, amikor szorult helyzetben lévő felnőttekhez is kijöttek és kértük a segítségüket. Azt gondolom, hogy a gyermekvédelmi helyzet a településen jó, a feladatellátásban résztvevő személyek, a jelzőrendszer tagjai is minden tőlük telhetőt megtesznek. Jó, kérdés van akinek? Nincsen? Jó, aki a beszámolóval egyetért a gyermekek helyzetéről és ellátásáról, azt kérem kézfelvenéssel jelezze. Egy hangon akkor elfogadtuk a beszámolót. A 11. napirendi pontunk beszámoló katasztrófavédelmi és tűzoltóság munkájáról. Itt minden évben megkapjuk a tájékoztatást a Nógrád vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság Balassagyarmati katasztrófavédelmi kirendeltségéről. Ez kiküldésre került, Mahács Gábor tűzoltó alezredes úr megküldte a 24 évi tevékenységükről szóló tájékoztatót, és Szabó Gábor
Vince tűzoltó századosa a Balassagyarmati Hivatásos Tűzoltóparancsnokság 24 éves beszámolóját és jelentését elküldte. Nem tudom, hogy ebben kapcsolatban van-e valakinek valami észrevétele. A Balassagyarmati Katasztrófavédelmi Igazgatóság kiemelt feladatának tartja a 25-ös évben vagy a 24-es évben kiemelt feladatuk lesz a 25-ös évre a halálesetekkel járó lakástüzek megelőzése, a téves jelzések visszaszorítása. Fontos feladat lesz erősíteni az állományt, támogatásukkal továbbra is biztosítjuk a Balassagyarmati Hivatásos Tűzoltóparancsnokság működési területén működő önkéntes szervezeteket. Mi ezúton is én meg szeretném köszönni a támogatásukat a megyei katasztrófavédelemnek is és a tűzoltóságnak is. Aki ebben ha van kérdés esetleg ebben kapcsolatban, ők elküldtek 24 évre a tevékenységükről, esetleg nincsen, akkor aki a tájékoztatással egyetért a Balassagyarmati Katasztrófavédelmi Kirendeltség tájékoztatójával, azt kérem készfelmeléssel jelezze. Egyhangon egyetértettünk, és aki a Balassagyarmati Hivatásos Tűzoltóparancsnokság beszámolójáról egyetért a 24-es évről, arról is egy határozatot kell hoznunk, akkor készfelmeléssel jelezze. Köszönöm. A 12-es napirendi pontunk Nógrád község hagyományőrző klub egyesületének rendezvénynaptár módosítása. Itt szeretné az egyesület módosítani a megadott naptárban június 21-ére tervezett nyitott tájház programjukat. Most jutott tudomásukra, hogy az eredetileg tervezett napon lesz az általános iskolában a ballagás és az úrnapi szentmise, úgyhogy szeretnék elrakni ezt a rendezvényt július 19-ére. Aki egyetért ebben a módosítással a rendezvénynaptárban, azt kérem készfelmeléssel jelezze. Egyetértettünk. A 13. napirendi pontunk a falubusz vezetésére személyek kijelölése. Na, igen, itt az előző ciklusban volt korábban 19-ben volt sofőri óradíj, de ez az utóbbi 5 évben nem volt már. Úgyhogy meg lehet úgy határoznunk a falubusz vezetését, hogy díj értékben adunk-e a sofőröknek díjazást, vagy csak simán önkéntesen a feladatot a sofőrök úgy látják el, hogy felajánlásból. Nem tudom, hogy ehhez kinek mi a meglátása. Jelen helyzetben felajánlás. Jó. És akkor bocsánat, mert itt egy papíros van, hogy kik. A javaslat először is, akik régen benne voltak, itt viszont megszólítanám Irénkét, mert nem beszéltünk előtte, hogy nektek a Napraforgó Egyesület szokta igényelni a buszt, mert a Feri benne van még a régi határozatban, őt akkor benne hagyhatjuk, mert hogyha... Igen. Jó, Bajnai Ferenc lenne, aki benne lenne akkor, Debreceni Ferenc, Lestján Tamás, Kriskó László, Makkai Máté az iskolából, Molnár Tamás, innen a hivatalból,
Szórád Gyula, a hagyományőrzőket szokta szállítani. És nem tudom, hogy van-e még javaslat mindenképpen a testületből is, lenne, hogyha valaki. Engem is. Jó. Povazsan Nándi, akkor Harecki Csaba, és akkor én személy Perényem. Akartam mondani, hogy egy nő is kéne. Hát én nem szeretném vezetni, de ha szükség van rá, akkor... Hát ha mi iszunk. Haza mindig nő vezet. Akkor 9, ugye? 9 főt. Bajnai Ferenc, Debreceni Ferenc, Lestján Tamás, Kriskin Csulák Martin. Csak ővel nem egyeztettünk, ő benne volt, őt benne hagyjuk, és akkor egyeztetünk, és ha nem felel meg neki, akkor nem vezeti a buszt. Nem akar, nem vezet. Jó, azért ő benne. Nyilván nem kap felkérést, akkor nem fogja vezetni. Persze, persze. 2, 3, 7, 8, 9, akkor 11. 11. Jó, akkor ez a 11 fő szerepelne a buszunknak a vezetésében. Aki ebben a 11 fővel egyetért, azt kérem készfelemeléssel jelezze. Egy hangon megszavaztuk. A 14. napirendi pontunk a kiadmányozási szabályzat elfogadása. Itt felkérném jegyzőasszonyt, hogy ismertesse a szabályzatot. Köszönöm szépen, tehát ez is hasonló téma, mint a belső ellenőrzésnél felmerült ügy, hogy korábban a közös hivatal ügyrendjének egy részét képezte a kiadmányozás rendje, viszont egy külső ellenőrzés során rávilágítottak arra, hogy jó lenne, célszerű lenne a kiadmányozás rendjét egy külön szabályzatban szabályozni. Ugye itt arról van szó, hogy az ügyiratok aláírása, kiadása hogyan történik a polgármester, alpolgármester, jegyző, közös hivatal köztisztviselői által. Ezt a jelenlegi gyakorlat alapján foglaltam egy szabályzatba. Május 1 naptól írtam a hatályt, viszont mivel, hogy ugye május 1 előtt nem tudta a nógrádi képviselőtestület elfogadni, így ez június 1-ére módosulna. A berkenyei képviselőtestület már elfogadta ezt a szabályzatot. Hát én ennyit szeretnék elmondani erről. Valakinek kérdéssel kapcsolatban? Látóvasnak. Jó, akkor aki a kiadmányozási szabályzattal egyetért, azt kérem készfelemeléssel jelezze. Egy hangon egyetértettünk. Itt van a 15-ös egyebek napirendi pontban, de én úgy láttam, hogy a úriember megérkezett, szólsz nekem? Mit? Azt kezdjük. Vagy. Kezdjük mindegy. Jó napot! Én napot kívánok! Sziasztok! Foglaljatok helyet, itt ott, ahol... Köszönjük szépen a lehetőséget, hogy itt lehetünk. Én egy pár szóban bevezetném, hogy kaptunk egy megkeresést már a tavalyi évben, októberben, amikor megalakult az új testület, hogy a horgásztavunkat szeretnék kivenni, vagy ezt el fogja az úriember és a hölgy mondani, hogy milyen terveik vannak. Mi meghívtuk most őket a testületi ülésre, hogy tájékoztassanak, hogy milyen elképzeléseik vannak ezzel kapcsolatban, és akkor majd a testület ez alapján, hogy megismeri az ő álláspontokat, akkor a következő testületi ülésen szerintem ebből egy döntést fog hozni, hogy de hallgassuk meg őket, hogy... Köszönjük szépen a lehetőséget, hogy itt lehetünk. A környéket nagyjából ismerjük, azért vagyunk itt Nógrádon.
illetve Diósban 10 éve környéken dolgozom, már mint született, és 4 évvel ezelőtt alapítottunk egy egyesületet. Mentésben és egészségügyben résztvevő szabadidős sportolgász egyesületet, a Merszása, ami... És hoztam közben, és akkor most tudják tekinteni, hogy el is fogom mondani, mert szóval tegyelemszerű hoztam el, ami nem csak egy horgász egyesületről, hanem emberek összetartásáról és valami családi programok kialakításáról és családi programok megjelenésről szóló történet lenne, amivel dolgozgatunk most már 4.-5. éve. Amiben bele tartozik az is, hogy jó kapcsolatot ápolunk a Mohosszal és a Főhesszel, és így a horgászatba is bele tudtunk kacsintani. Évek óta horgászversenyeket rendezünk, gyerekprogramokat rendezünk tópartján, de nagyon-nagyon szeretnénk egy olyan vizet valahol itt a környéken, most például Vácon lakunk, nagyon messzire nem szeretnénk menni, hogy tudunk foglalkozni a vízzel, és tudunk foglalkozni a parttal. De a hosszú távú terv az lenne, hogy a gyerekek nyári táboroztatása, a gyerekek nevelése, a gyerekek természet megszeretése, a horgászat megszeretése, de tudjuk segíteni, de ehhez ahhoz, hogy mi hosszú távon tudjunk működni, valamilyen vízpark kellene, mert nagyon nagy támogatást kapnánk a Mohosztól és a Főhesztől, de ezeket vízre tudjuk fordítani. Tehát valami vizes történet legyen, ahol a gyerekeket, és nem csak a gyerekeket, hanem a felnőtt horgászokat is ki tudjuk szolgálni, és ebben szeretnék az önök együttműködését kérni. Ha nem tudjuk, hogy most a tavat hogy üzemeltetik, mennyire tud élni ez a tó, ebben szeretnénk segítséget kapni, kérni, adni, egy közös történetbe belevonni minket és az önkormányzati. Nagyon jó volt most már egy biztos pont, vagyis minden hónapban, vagy hónapban többször is más vizeken szervezünk programokat, tavakon, Pest megyében, Békán megyében, Nógrád megyében, és arra gondoltunk, vagyis ez édesapám álma volt még ez az egész egyesület, meg az, hogy legyen egy tagunk, és amikor 12-en elindultunk, most pedig már több száz aktív taggal működünk, hogy azt elmondhatom most már, hogy ez mindannyiunknak az álma, hogy legyen valami kézzelfogható, valami biztos, ahova vissza lehet jönni, ami állandó, a gyerekek visszaemlékeznek rá, jaj, anya, emlékszel, tavaly milyen jó volt Nógrádon, akár itt a tavon, hogy ez tényleg legyen egy állandó pont, ahova vissza lehet jó visszaemlékezni, és nem az, hogy minden hónapban, persze természetesen egy is nagyon jó, szeretünk mozogni, menni, járni, de hogy ez adna egy biztos tartozatot az Egyesületnek, azt gondolom. A gyereknapra visszatérve tavaly csináltuk Sződön a Kapkatavon a nagy családi rendezvényünket, zoltautót vittünk ki, mentőautót vittünk ki, légvárat vittünk a gyerekeknek, 130-40 ember jött össze. Most az idén az Ikladitóra visszük ki ugyanezt a programot, bízunk benne, hogy ez egy családnapként, tehát főzőverseny, tehát az egész család, tehát lesz felnőtt horgászverseny, gyerekhorgászverseny, főzőverseny, légvár, és azért mondom, tehát egy hosszabb, egész napos családi rendezvényekben gondolkozunk ilyenkor egy évben egyszer-kétszer, és azon kívül meg mind aktív területet havonta ahányszor tudunk, meg van rá igény. Lehet egy kérdésem? Persze. Itt a tájékoztató végén láttam, hogy amit kérünk, nem tulajdon, hanem közös üzemeltetési lehetőséget, együttműködésen és bizony alapul hosszú távú partnerséget. Ezt erről tudnak mondani, hogy párszókért mondják, vagy hogy kérdődik el? Milyen? Tehát azt, hogy a víz tudja, maradjunk a víznél. Tehát azt tudom inkább. Tehát azt, hogy mit várhatunk el az önkormányzattól, az önkormányzat mit várja minket, ezt nem tudjuk, ez egy közös hosszabb távú beszélgetés lesz. Tehát ebben nem tudok. Amit én tudok ígérni, az, hogy a Mohosztal és a Főhesszel 4 éve dolgozunk együtt, például pályázatok vízkarbantartó gépekre, berendezésekre lehet pályázni. Hal állományra lehet pályázni.
És ezek olyan pályázatok, ami, hogyha az embernek van vize, van területe, és ez bizonyos időt eltöltött az Egyesület életével, és eljutott valami az Egyesülettel, akkor ezek elég komoly pályázatok, vagy komoly támogatások lehetnek. Tehát azért egy ilyen vízbe, egy halállomány, most csak azt mondom, hogy minden évben általában 2 millió forintot ad a MOHOSZ haltelepítésre. Egy ekkora vízben 2 millió forintnyi hal azért az a szép mennyiség. És ezért nem kell fizetni. Tehát ezt adják. És több ilyen van. Épület felújít, vagy épület, hogyha van valami épület, ugye készült itt tavaly nagyon szépen, vagy tavaly előtt, amikor készült a vizes blokk kialakítva a parton. Most például ebben az évben 11 millió forintot kellett, hogy elengedjünk egy ilyen pályázatot, mert nincs hova pályázni. Mert ehhez terület kell. És hát azért az gondolom, én a horgászatról annyira nem tudok beszélni, nem vagyok horgász. Én egy projektmenedzser vagyok a Szemmelweis Egyetemen, de édesapámmal már támogatom aktívan, hogy ez a falunak is azért egy nagy fellendülést nyújtana, és ebben is szeretnénk segítséget nyújtani természetesen az egész falunak, és nem csak mi kamatoztatnánk belőle, hanem úgy gondolom, hogy Bocsánat, csak visszatérve az úrhoz, tehát hogy nem akarunk birtokolni, nem akarunk tulajdonolni, nem érdekel, tehát ez a rész tényleg nem érdekel, hanem hogy működjön. Hogy ezt hogy tud működni, ez egy közös történet. Ez, hogy a füvet kivágja, hogy az iszapot kikezeli, hogy a nádat ki. Ez egy között. Hát a tollnak a működtetésével mondom szintén mi is abszolút úgy vagyunk, hogy törekszünk arra, hogy működjön, bár még elég kezdeti stádiumban vagyunk a túl megismerésében még mi is. Úgyhogy még én úgy gondolom, hogy még teljes körben mi sem vagyunk képben egyébként a túl minden dolgával, de én úgy gondolom egyébként, hogy remek ötlet. És szerintem erről érdemes lenne hosszú távon beszélgetni, akár konkrétabb feltételekkel is. Én nem is semmilyen konkrét feltétellel, konkrét kéréssel, konkrét ajánlattal nem tudtam jönni, és nem is akartam jönni, mert ez nem arról szól. Én csak azért mondom, hogy ahhoz, hogy egyébként testületek szerintem tudjunk hozni bármilyen irányelvet ezzel kapcsolatban, hogy igen, nem, az szerintem azt egy picit nagyobb meg kell ismerni. Egyetlen egy konkrét dolog, ami hogyha majd beszélgetnek róla, ez muszáj, nagyon fontos, hosszú távú. Tehát nem tulajdonlásról beszélünk, egy hosszú távú szerződést kell bemutatnunk MOHOSZ felé, főhez felé, teljesen mindegy, hogy azt a pályázatot, hogy most gyerekeknek le lehessen rakni 4 faházat, csak most mondtam valami, hogy egy vízes blokk felújítása, vagy egy bármi teljesen mindegy, de egy hosszabb távú együttműködési szerződés kell egy faluval, vagy egy önkormányzattal, vagy egy vízzel, vagy tehát egy tulajdonossal. Mert ugye az önkormányzat a tulajdonos, de ahhoz egy hosszabb távú szerződés kell, hogy ők azt mondják, hogy igen, mehet bele az a 2 millió forint értékű hal. A terület egyébként, a terület egyébként, amikor elkezdő szerint nyitott maradna? Hogy micsoda? Nyitott maradna a terület egyébként? Igen. Ez egy fontos kérdés, mert ugye általában ezek a területek már zárnak. Az akkor nem tudja a közösség használni. Jó. Abszolút gondolva a közösségre, tehát mi nem szeretnénk semmit elzárni, semmit kitulajdonítani. Ez abszolút minden vissza gondolatlanság. Azt mondjuk, az ember hogy védi meg azt, hogy nem fogják ki a halat a tóból, illetve azt a faházat, amit mondjuk a gyerekeknek szeretnénk nyáron, a nyári táboroztatásra, hogy abban tudjanak aludni 5 napot, hogy azt hogy lehet megvédeni attól, hogy ne romlják, stb. Ez majd megint ez egy közös dolog. De a tavat természetesen nem szeretnénk lekeríteni. Az olyan nagyon nincs miért egy tavat lekeríteni, tehát hogyha az ember azt el tudja érni, hogy... Nagyon szép most, és láttam, hogy körbesétáltál. Hogy ne legyen beledobálva a szemét, ne legyen elvivel belőle éjjel a hal, tóval, olyan nagyon, azt szerintem nem kell körbe keríteni. Köszönöm szépen a választ. Azt szeretem volna, hogy a hosszú távon az jelent, hogy 5-10 év, vagy az is teljesen olyan? Ezt ennek utána fog királyni. Hogy egyáltalán, ha ez működőképes a kérés arra, hogy ez egy hosszú távú, tehát másképp nem tudunk ezzel lépni. Ez egy élő világ, tehát ezt nem lehet 2 évenként, 3 évenként azt mondani, köszönjük szépen, tehát ez nem is egy hosszú távú folyamat. Úgyhogy ezt nem tudom, hogy egy ilyen maga
Én úgy tudom, hogy most a vízjogi, ugye régen úgy volt, hogy a mederjog, vízjog az állam felé az 20 éves történet volt. Ez szólt egy tó életéről, mert ugye tehát maga a földterület az önkormányzaté, de a mederjog az az állami. Itt is ez mindenhogy van, ez az állami a mederjog, azzal nincs mit csinálni, és ezt mint tulajdonos az önkormányzat, ezt azt hiszem 5 évre, most már levitték 5 évre. 10 évre. 10 évre kaptuk már, igen. A mederjog. Igen, 2034-ig van jelenleg. Tehát olyan gondolom, hogy ez a minimum idő, amíg, hogyha együttműködünk, addig, amíg a mederjog az és utána ugye újra neki kell menni, de mindig az első a tulajdonos. Tehát én hiába pályázhatok, bárki pályázhat a mederjogra, nem tud mit kezdeni a mederjoggal a tulajdonás nélkül. Ez a kettő érték együtt. Másképp ez nem érték. Legjobbkor jöttek, mert most pont ez. Most olyan. Most napirendben van ez a tó. Ez gond. Nagyon szeretnénk volna jókor érkezni. Abszolút Viszont ahhoz, hogy szerintem dönteni tudjunk magáról az együttműködésről, mindenképpen konkrétabb elképzelések kellenek, ami nyilván alakulhat megbeszélés kérdése, meg egy hosszabb egyeztetési folyamatnak az eredménye lesz majd, de egy olyan részletes tervvel, amit önök felénk megtesznek, az mindenképpen szükséges ahhoz, hogy elkezdjük Ez egy rövid elkezdjünk azon gondolkodni, hogy... Igen, hogy megismerjük egymást. Azt fogalmam sincs, hogy egy ekkora területnek a füvet levágni havi szinten szerintem 123.600 alatt nem lehet megoldani. Ha most az emberi bért és az üzemanyagot megnézem, 100 000 forintokról beszélünk, csak az, hogy a füve legyen vágva. Tehát, hogy nagyon komoly dolgok vannak itt, ami apróságnak tűnik, szemételvitel, nejlonzacskó kirak. Apróságok, de egyébként meg nagyon komoly dolgok, logisztikailag, pénzben, hogy ez tényleg mindig ott legyen, mindig le legyen vágva a fű. Ezeket át kell beszélni, ha ez működik. Tehát ezekben én nem szerettem volna belefolyni így, mert egyelőre még nincs miről beszélni. De nagyon szívesen, tehát hogyha pozitív lesz a döntés, akkor minden gond nélkül összeszedjük. Hát igen, csak addig én azt gondolom, nem tudunk dönteni az együttműködésre, amíg nem látunk egy részletesen. Pedig, hogy folytatnánk egyeztetést. Ebből a mai beszélgetésből tájékoztatóval kiindulva, és a egy következő időpontot, amikor tudunk erre szentelni akár akár 2-3 órát is nagyjából összerakunk valami gerincet ennek a egész történetnek. Ez most csak egy tervezet. Persze. Mert az igazság, hogy sokkal egyszerűbb egyébként egy ilyen tervezetet beterjeszteni az önkormányzatnak döntésre, és ha születik bármilyen döntés, akkor onnantól kezdve az egészet már lehet tulajdonképpen még finomítani. Csak ugye alapvetően azon, én nekem egyébként szimpatikus az egész bemutatkozás. Hát én azt mondom, hogy ha ezt tudjuk úgy folytatni, most csak magamnak mondom, akkor szerintem össze kell ülni, még a közeljövőben rászállni téged néhány órat. Esetlegesen ebből lehet hét bent is, és lehet esetleg a tóparton is folytatni ezt a kis beszélgetést, hogy akkor legyen egy kis helyszín is, és akkor szerintem abban pár órában kicsit lehetne konkrétizálni, amit viszont a testületet. Úgy viszont a testületnek egyszerűbb dolga. Igen. Azt nagyon szívesen felajánljuk, és akkor beszélhetek szerintem az egész egyesület nevében, hogy ezt előre is meg tudjuk küldeni. Tehát ezt leülünk, megbeszéljük, elküldjük, és a következő találkozóra akkor már nem kell úgy érkeznünk, hogy mindent elő kell itt terjeszteni, hanem akkor mindenki tudni fog azért nagyjából róla, és akkor meg tudjuk ezt. Aztán még egy megoldás egyébként. Nekem egyetlen egy kérdésem, hogy csak én nagyon gyorsan, és tudom, hogy nem fog olyan választ kapni, de egyébként mégis nem fog tudni semmilyen szinten konkrétat kérdezni sem Augusztól, se az Egyesület tagoktól sem, hogy nekem a szívem csücske a gyerekek. A nyár, stb. De ehhez nagyon szép helyszín ez a tópark. Fű van, fa van, árnyék van, minden megvan ahhoz, hogy egy gyerek hétfőtől péntekig pedagógus vagy egy egyetemista gyerekek mellett el tudjanak tölteni egy hétfőtől péntekig való történetet. Én szerintem minden adott ezen a környéken, tehát azért mondom, hogy az egyetemista lányoktól kezdve a pedagógusoktól szerintem végig tudnak csinálni egy nyarat, de ez valamilyen fázakról tudok csak beszélni. Megengedi-e majd, és ez csak egy távlavitel, hogy a tópartján 4 faháztól a gyerekek aludhatnak. Lehet-e? Ezt most csak azért kérdezem, hogy
a jövőbeni, tehát hogy egyáltalán mivel számolhatunk. Azért most megint csak pénzre kell váltanunk, hogy most a tó élete is pénzbe kerül, hogy arra megint van nagyon nagy lehetőség a gyerek táplálkoztatásokra. De ezt gondolom mindenki tudja, hogy ezt támogatja a bárki, akár a MOHOSZ-nél, csak majd maradjunk akkor a MOHOSZ-nál és a Főhesznél, azon kívül több helyről lehet támogatást kérni gyerekek a táboroztatására, de ehhez megint helyszínt kell biztosítani. Tehát, hogy hosszú távon az működne, hogy le van rakva 4 faház a tópartra. Én úgy gondolom, hogy egyébként ezzel kapcsolatban szintén a főépítést is meg kell majd interjúolni. De akkor ugye oda egy, nem tudom, mosakodási lehetőség, ezért mondtam, hogy kibővíteni, és erre megint van forrás, vagy lehet forrás szerezni, hogy kibővíteni a tisztálkodási helyiséget, ahol azok a gyerekek táboroznak, de egyébként le kéne hozni. Szerintem mi azt kérnénk, hogy esetleg valami négyzetmétert, valami elképzelés ezekről a házakról, mert a főépítéssel szeretnénk egyeztetni, hiszen azért ugye ezek engedélyköteles történetek. Persze. Tehát azért mondom, ha esetleg ebben a tájékoztatóban szerepel, akkor ezt mi is tudjuk a főépítés felvítani, illetve nekünk is több információnk lesz azzal, hogy mi az elképzelés. Egyébként én szerintem hely van bőven azon a területen. Van ott önkormányzati rész az ott körben, nem? Terület. Én 2 dolgot szeretnék, az egyik, én a beépítést nem támogatom személy szerint egyáltalán. A másik egy kérdésem lenne, hogy a mentésben és egészségügyben résztvevők egyesület, ez mit jelent? Szorosan mit jelent? Hát, hogy a benne van az egyesület nevében, igen. Hogy mentősök, orvosok, egészségügyi dolgozók, vagy... Nincs ott, tehát az egyesületünk tag, akkor elmondom, én 14 évet Újpesten mentőztem, most 4. éve Vácon mentőzöm. De maga az egyesület tagsága az nem csak és nem kizárólag mentésben és egészségügyben résztvevők, vegyes a társaság, mindenkit nagyon szívesen várunk, látunk, és jönnek, hál' Istennek egyre többen. Próbálunk egy színes társaságot összerakni, egy baráti rendezvényeket rakni, nincs közel maga. Tehát így indult a történet, de nyitotta az egyesület. Köszönöm. Tehát most még csak kiegészítve, tehát mondjuk egy volt egészségügyi bemutató, tehát mi törekszünk arra, hogy ezért ennek legyen jelentősége, a szlogenünk is az, hogy mer segíteni, tehát hogy ne féljenek attól a gyerekek, hogy ha valaki bajba kerül, vagy megsebesül, hogy segítséget kell nyújtani, úgyhogy nyilván erre is törekszünk, és ezért is szerepel a planünkben ilyen. Köszönöm. Akkor az előző kérdésem, hogy az előző témához, hogy abban nem gondolkodnak, hogy valahol máshol alszanak a gyerekek, és akkor csak horgászhatnak akár nappal, vagy éjszaka is, hogy itt a faluban, vagy Diósjövőn mindenképpen ilyen faházas megoldás? Nem, ez csak egy plusz. Ez egy ötlet abszolút. Tehát ahhoz, hogy valami több legyen, valami... Jó, oké, akkor ez nem egy sarkpont, hanem ez egy... Csak gondolkozunk a gyerekátbasztatásról, azért, hogy a gyerekek miatt, hogy ennyire ragaszkodunk azért az ifjú társaság kineveléséhez. Nem alapja az, hogy most ez csak... Ez egy ötlet, ez egy plusz dolog. Csak most megint, és mindig csak visszakanyarodni a fűvágáshoz. Hogy a fű le legyen meg, vagy hónapban 123 000 lesz, most csak mondtam egy számot. Valamiből ki kell majd gazdálkodni ezt a pénzt. De ha esetleg ott aludhat az a gyerek, és az a tábor, az kap az ember nem tudom, akárhonnan 60 000 forintot, a szülő meg hozzá 22 és 83 000 forint, bejön egy gyerektől, és most csúnyán úgy fogok mondani, de attól függetlenül össze kell szedni a pénzt a fűvágásra. Tehát, hogy ahhoz, hogy 80 000 forint pénz bejöjjön egy hétre, vagy 5 napra egy gyerektől, nem a szülőtől, de attól még a gyerektől fog bejönni a 80 000 forintnyi pénz. De hogyha ott van 20 gyerek egy héten, akkor az tök jó, mert akkor a fűvágáson biztos, hogy meg van 2 van. Azért mondom, csúnya dolgok ezek, hogy pénzre váltani ezeket, de valamiből föl kell tartani egy tavat. Nem minket, mi köszönjük szépen, meg vagyunk. Csak mi is igyekszünk. Csak valahogy ezt az egészet úgy víz mellé rakni. Jó, igen, úgy amit a doktor úr mondott, egyébként nekünk azért viszonylag fő szempont egyébként ott az élővilág, meg a kis természeti de ezt a MOHOSZ is elvárja. Tehát ez most a MOHOSZ-nak egy nagyon-nagyon fő csapásvonala, hogy teljesen átformálják a horgászati gondolkodást. Ne vidd haza minden halat megfőzni, vidd haza, amit meg tudsz enni, ezzel nincsen baj, de rakd vissza azt a halat,
ahogy jöttél, ami szemetet hoztál magaddal, azt vidd haza, nem kell ott hagyni a tóparton az üresnél az acsót, azt haza is tudod vinni, mert odahoztad, akkor el is tudod vinni. A gyerekekkel való foglalkozás nagyon-nagyon komolyan gondolja a MOHOZ, tehát azért mondom, hogy ezek a formálását a vízparton eltöltött időnek szeretné a MOHOZ és a főhész és az állam és mindenki. Ugye azt tudjuk nagyon jó, hogy nem tudom ki horgász, ki nem horgász, hogy azért a húshorgászat azt működik. Igen, itt igazán itt a halak mellett egyébként mi arra gondoltunk, hogy itt ugye van egy elég komoly madár állomány, mint a Nedvesban. Hát igazán hal is tekintettel kell menni. Hát erre én úgy tudom, hogy most törvény van, csak azért néztük, hogy azért elég sűrű a nád. Van, ahol több a van. Én azt hiszem, hogy ez most törvényben is van talán, hogy a nádat nem is nagyon szabad bántani. Biztos, hogy lehet karban tartani, hogy játszol tovább, de kiírtani, én úgy tudom, hogy ez nem is szabad. Teljes egészében nem szabad. Szabályozni kell. Szabályozva is van, hát így, hogy nem. Most azt mondja, hogy igen, ugye itt a jobb oldalon van a kisebb víz, nem tudom, milyen vízmérsékű ennek a tónak. Nem tudom. Másfél, 2,5 liga. Hogy gondolod, hogy a jobb oldalon, itt a vasút felülő oldalon, az eléggében van hínárosodva. Tehát ezekkel lehet játszani, ezt ki lehet tisztítani, ez nem egy gördöngőség. Most az, hogy a nádat hogy tartja karba az ember, az megint egy más történet. Van módszer a fiszakkezelésre, tehát vannak megoldások. Jó, én úgy gondolom, de attól függetlenül azt én megköszönném, ha ez vice versa történne, hogy esetleg mi az elvárása az önkormányzatnak arról, hogy legyen a mi feladatunk. Abszolút úgy gondolom egyébként az innentől kezdve, hogyha kapunk még egy következő tájékoztatót, amiben kicsit több dolog van részletezve, úgy gondolom, hogy onnantól is oda-vissza kell ezt beszélgetni, hogyha ez mégis olyan válik, hogy érdemessé válik a testület által. Egyelőre nekünk ez egy tájékoztató, ugye a következő tájékoztatón még született még bármi részünkről, de úgy gondolom egyébként, hogy ez egy további egyeztetés még mindenki. Azt láttam, hogy az önkormányzat üzemelteti úgy a tavat, hogy vannak valami horgászengedélyek, lejöhetnek horgászni. Tehát ez tök jó, ezzel nincs semmi baj, hogy aki itt lakik, igen, gyere, van, befizetett az éves valamennyi pénzt. Az, hogy most ezt, az hogy ellenőrzi az ember, hogy Józsi bácsi hány halat visz haza, most lehet, hogy csak 2, mert annyi van benne, de hogyha az ember belerakja a halat, akkor már lehet, hogy nem 2 akar hazavinni, hanem 32-t. Hát ez megint egy sarkalatos történet, hogy ezt hogy lehet Józsi bácsit is rábírni, de akkor Józsi bácsi 32-t hazavinni, illetve hogy lehet ellenőrizni. Mivel mi egy teljesen friss testület vagyunk, így még elég gyakorló fázisban vagyunk ezzel egésztel, de igyekszünk. Most mi mérjük fel, meg ismerjük meg a tovat, meg a halállomány most azért mondjuk úgy, hogy megcsapont. De igen felkapott amúgy attól függetlenül, hogy nagyon sokan járnak, meg szeretik, meg nagyon szép helyen van. A falusiak rengeteg sétálgatnak, kutyáznak, bicikliznek. Ilyen társadalmi életet is szeretnek ott élni. Hiszen nincs baj, és ez tök jó, és ezt ha lehet még jobbá tenni, akkor partnerek lennénk benne. Köszönjük. Köszönjük. Köszönjük a tájékoztatót, és amikor külditek a Persze, természetesen. anyagokat, akkor hogyan tovább, akkor egyeztetünk időpontot a további beszélgetésre. Jó. Nagyon szépen köszönjük a lehetőséget. Hát mi köszönjük, hogy eljöttetek és tájékoztattatok erről. Köszönjük szépen. Csak ez pohár vizet, hogy ilyen csak el. Köszönjük. Viszlát. Egyebek napirendi pontban még az aljegyzőnk bemutatása, igen. Jegyzőasszonyunk szülési szabadságra megy, úgyhogy ehhez gratulálunk, hogy kisbabát vár. A helyettesítését viszont meg kell oldanunk. Egy aljegyzői pályázat útján lett kihirdetve az állás. A berkenyei polgármester úrral és jegyzőasszonnyal mi választottuk ki a jelentkezők közül a hölgyet, aki
Petrás Juditnak hívnak, május 19-én fog kezdeni, és egy rövid betanítási időt követően fogja ellátni a feladatait Nógrád és Berkenyek közös hivatalában. Több mint 10 éves jegyzői tapasztalattal rendelkezik, 3 településen volt jegyző, és őt sikerült a jegyzőnek felvennünk, úgyhogy 19-én megszűnt a munkát. Itt valami kérdés, az tájékoztató jelleggel van. A határozott időtartam az meddig szól? A helyettesítés időtartamára. Tehát nincs meghatározva. És úgy fog működni ugyanúgy, hogy alapvetően itt, és egy nap Berkenyén, vagy Hát egyelőre a polgármesterek azt beszélték meg, hogy ugyanaz lesz a munkarendje, mint nekem, de nyilván ez változhat. Meglátjuk, hogy gyerek a dolgok. Mennyire lesz egyébként így közös munkátok még betanulási időben? Hát mivel, hogy én azt gondolom, hogy jegyző volt, és elég rutinos jegyző, így. Nem betanulás, hanem úgy mondom, hogy információk. Átadás, átvétel, tehát hogy igazából néhány napot fogunk közösen együtt tölteni, a többi időt pedig úgy, hogy én néhány órát bejövök minden nap, akkor megbeszéljük a közös dolgokat, és akkor ő önállóan már elkezdi őket. Ez 2-3 hét körülbelül. Jó, valakinek még más kérdés ezzel kapcsolatban? Mi? Ja? Ennyire kován van simán. Balassagyarmatról fog járni. Jó. Jó. Ezzel kapcsolatban valakinek még kérdése nincsen, akkor én még jegyzőasszonynak átadnám a szót, mert ő még az egyebekbe szeretne. Igen. Én arról szeretnék beszélni, hogy több alkalommal már testületi ülés keretein belül is, és írásban is megkerestem a bizottsági tagokat, illetve a képviselőket, hogy jó néhányan nem szerepelnek továbbra sem a köztartozásmentes adózói adatbázisba, illetve vannak olyan személyek, akik még a vagyonnyilatkozatukat sem adták le. A vagyonnyilatkozatok leadásának határideje január 31 volt, a köztartozásmentes adózói adatbázisba a felvétel pedig ugye a megválasztás, illetve az eskütételt követően 30 napon belül lett volna szükséges. És szeretném kérni a képviselőtestületet, hogy határozati formában döntsön arról, hogy illetve szólítsa fel ezeket a személyeket, hogy mindenképpen bizonyos határidőn belül kerüljenek be ebbe az adatbázisba, illetve a vagyonnyilatkozatukat hozzák be. Hiszen ugye ez akár egy méltatlansági eljárást is eredményezhet. Hány főt érint ez? 10. Bizottsági tagok. Bizottsági tagokkal együtt, igen. Annyian nem vagyok. Képviselők közül egy főt érint, a többi bizottsági tagot érint. Én mindent leadtam. Most én úgy gondolom, hogy nem szeretném felolvasni Persze. még a neveket, de mindenképp kérem a testületet, hogy egy ilyen határozatot hozzunk, hogy azokat a képviselőket, illetve bizottsági tagokat kéri, és 15 napon belül történjen meg ez a 2 dolog. Jó, aki ebben egyetért, ezt kérem készfelmeléssel jelezze. Akkor egy tartózkodással és 2, 4, 6, vagy mindenki felemelte a kezét? Én felemeltem. Nem emelte fel minden. Jó. Egyebekben még idénkének, vagy valakinek? Nekem lenne. Gyereknap? Bocsánat. Igen? Mikor? Tessék? Gyerek. Gyerek. Igen? Ez gyereknap, mikor lesz? Lesz gyereknap, 25-én Ez van, szervezés alatt. Szervezés alatt van, igen. Most holnapi napon szerintem most már kikerülnek a plakátok, és a focipályán lesz délután 2 órától, ahogy szokott lenni.
minden évben. Úgyhogy mindenkit szeretettel várunk. Oké, csak beszéltük, hogy idénként tudok erre esetleg segítség, vagy bármelyik cím. Igen, én már beszéltem vele, akkor hogy őket is szeretnénk felkérni, hogy legyenek részesei a gyereknapnak, és minden civil szervezetet, és mindenkit szeretettel várunk, aki szeretne még hozzátenni. Akkor ezzel kapcsolatban lesz egy megbeszélés, hogy mind legyen a igen, fogunk keresni. Oké. Mindenképpen. Jó, Nekem lenne, amit említettem is, hogy most pénzügyi bizottsági ülésen is, és ugye a belső ellenőrzési jelentés kapcsán is felvetődtek a gazdálkodási feladatok kapcsán hiányosságok, melyeket még ősszel észrevételeztünk is jegyzőasszony felé, ugye legfőképpen a kötelezettségek vezetése, illetve az utalványrendeltekkel kapcsolatos feladatellátás tekintetében. Én szeretnék tájékoztatást kérni, hogy az elmúlt fél évben sikerült előrelépni, vagy milyen intézkedéseket tett jegyzőasszony, hogy javuljon ez irányú feladatellátás, illetve hogyha esetleg nem sikerült, akkor mi volt ennek az oka, illetve hogy akkor a helyettesítése során az új aljegyzőt milyen feladatok várják ezzel kapcsolatban a jegyzőasszony szerint. Köszönöm. Én azt gondolom, hogy mindenképpen az új aljegyzőnek az lesz a feladat, hogy találjon egy olyan személyt, aki esetlegesen itt helyben el tudja látni ezeket a pénzügyi feladatokat, aki megfelelő végzettséggel is rendelkezik, hiszen sajnos még nem találtunk ilyen személyt. Egyelőre szakképesítés nélküli pénzügyi kolléganő végzi a pénzügyi feladatokat, bár beszéltünk már többször róla, vagy vele arról, hogy esetleg képzésre is elmenne, de azt gondolom, hogy a végső megoldás az lenne, hogy egy olyan embert találnánk, aki ezt itt helyben el tudja végezni, illetve Marikáékkal is folytattunk leegyeztetést azzal kapcsolatban, hogy például a számlákat előre rögzítse a pénzügyes kolléganő az ASP felületen. Természetesen ugye itt a pénzügyes kolléganő is, illetve a könyvelők segítsége is fog kelleni ahhoz, hogy betanulja ezeket a feladatokat, de mivel, hogy ő is laikusként jött ide, egyelőre azt gondolom, hogy ebben a fél évben, illetve decembertől van, az volt a feladata első körben, hogy a mindennapi feladatokat oldja meg, és nem pedig ezekre a problémákra koncentráljon. Ugye, mint gazdasági vezető feladatokat eddig én láttam el, az, hogy az új jegyző ezt el fogja látni, vagy sem, azt nyilván azt majd ő fogja eldönteni, de azt gondolom, hogy célszerű lenne mindenképpen egy egyetemi végzettséggel rendelkező személyt alkalmazni az önkormányzatnál, akit egyelőre nem találtunk meg. Köszönöm, tehát keressük. Aktívan hát most nincs kiírva a pályázat. Most nincs kiírva a pályázat, de... Eddig ki volt, vagy korábban? Tehát volt kiírva a pályázat, és nem találtunk. Se az adóügyre nem találtunk olyan... Mióta nincs kiírva, vagy mikor volt kiírva? Hát korábban, most nincs kiírva, mivel hogy ugye úgy döntöttünk a két polgármesterrel, hogy a pénzügyes kolléganővel elégedettek vagyunk, és szeretnénk őt egyelőre aki nem megfelelő végzettségű. Nem rendelkezik azzal a végzettséggel, de elkezdtünk vele tárgyalni arról, hogy elvégezni a szükséges képesítéseket. Akkor én szeretném javasolni, hogy akkor újra pályáztassuk meg ezt. Jó, lehet. Szerintem. Nagyon fontos lenne, hogy megfelelő végzettségű ember legyen itt a pénzügyes, szerintem. Jó, tehát a két és most nem a jelenlegi ezt a feladatot átó kolléganővel beszélek nyilván. Persze. De ez elemi érdekünk lenne. Úgy gondolom, hát átfogó kérdésedben nyilván beszéltünk arról is, hogy maga a közös hivatal és a kirendeltségek közötti feladatellátás hatékonyságának növelése érdekében esetleg a munkafolyamatok átszervezésével
mert ugye Berkenyén van egyébként olyan kolléganő, akinek van megfelelő végzettsége, esetleg ugye lehetne ezeket a problémákat kezelni, ha van rá. Tehát ő nem szeretne ebben részt venni. Tehát ő mindenképp szeretne csak Berkenyén maradni, nem szeretne leadni az ottani feladataiból. Tehát ez is kérdés lett volna, hogy ugye többször egyeztettünk még korábban ugye a két polgármesterrel is, hogy hosszú távú cél ez, de akkor ezek szerint már voltak lépések ez irányba, és akkor esetleg a meglévő állományban dolgozó személyek nem szeretnének, vagy nem. Tehát igen, volt erről szó, hogy vagy az adózás, tehát adózás területét, illetve a pénzügy területét is lehetne csoportosítani, igen, hogy mindkét településen egy-egy személy lássa el, de ez a kolléganő nem szeretne ebben részt venni, hiszen ugye ő is 2 év múlva nyugdíjba megy, ő már nem szeretne változtatásokon átesni, tehát és mi meg tiszteletben tartjuk ezt a kérését, több mint 20 éve ott dolgozik Berkenyén, nagyon jól látja a feladatait, így a polgármester úr is azt mondja, hogy akkor ez maradjon így. Ez így érthető is, csak hogy pont éppen azért, mert a kolléganő esetleg a következő, vagy belátható éven belül esetleg nyugdíjba vonuláson gondolkodik, nem tudom, hogy majd nyugdíj mellett fog-e nyilván dolgozni, de hogy hamarosan probléma lesz, ez nem csak Nógrádon, hanem Berkenyén, tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen minél hamarabb kellene ezt megpróbálni kezelni. Igen, tehát már januárban volt arról szó Berkenyén, hogy a kolléganő mellé 4 órába fel kellene venni egy embert, hogy betanulhasson, illetve őt részben tehermentesítse, hiszen nógrádi feladatokat is ellát jelenleg ugye az adós kolléganő, de ugye nem történt konkrétabb lépés, mivel hogy a polgármester úr nem szerette volna. Ja, értem. Ott de a mi részünkről még nem történt lépés. Hát történt lépés, hát meg volt hirdetve. De most nincs meghirdetve. Most nincs meghirdetve, mert a két be van töltve, a két polgármesterrel ezt beszéltük meg, hogy ők is úgy gondolják, lejártik, igaz a próbaidőszak a hölgynek, de ők is úgy gondolják, hogy elégedettek vele, és egy másik személlyel is egyeztettünk, hogy esetleg ő 4 órába eljönne, mint gazdasági vezető, egy másik munkahelye mellett. Nem szeretné vállalni ő sem ezt. Tehát, hogy megmaradna ez a kolléganő is, és mellette egy gazdasági vezető lenne részmunkaidőben, vagy megbízási szerződés alapján, de ilyen személyt sem találtunk, ugye. Ezt nyilván az ismeretségi körünkből választottuk ezt a személyt, tehát nem pályázat útján. Jó, de hát ez mindig, akkor én értem rosszul biztos, de ez egy átmeneti dologra elég valami, ha jól értem, mert megfelelő végzettségű emberünk nincs erre. Én ezt kérem, most jelenleg nincs. Akkor pályázzuk ezt meg, ezt kérem. Mi a feltétele ennek? Hát nyilván a két polgármester döntése, meg már az új aljegyző döntése valószínűleg. Igen. Tehát, ha ők úgy döntenek, akkor ott. Nyilván ez aktuális kérdés, úgyhogy ezt, hogyha jön majd az új... Tehát nyilván ő is fogja tudni, ilyen. Terítéken kell kezelni minél hamarabb. A jegyzőre szerintem ez vissza kell térni meg. Jó. Köszönöm. Akkor majd önnek javasoljuk ezt. Jó? Valami... Nekem lenne, még egyszer beszéltünk már jó pár hónapja a temetőben az urnafalnak a helyzetéről, hogy ott maradtunk valamiben a végén, hogy meglett, hogy meddig garanciális az, vagy mi van azzal az urnafallal, mert hogy a lényeg, hogy sokkal romosabb állapotban van, mint nem tudom, fél éve volt amikor először beszéltünk róla. A garancia nem tudjuk, már nem garanciás, az biztos. Viszont most beszéltük itt a polgármester asszonnyal is, meg többen már, hogy meg fogjuk kérni edzőasszonyt, hogy keresse meg, hogy kiépítette ezt a urnafalat, ki volt a kivitelező, meg ki volt a átvevő, és szeretnénk benyújtani egy kártérítési
kérelmet fel Tehát a cég felé. többször volt garancia, mert Garanciális javítás történt több alkalommal, igen. És szeretnék egy kártérítést benyújtani feléjük, vagy valamit, hogy ezt az egészet ne csak a saját költségünkre kelljen helyreállítani. Tulajdonképpen hosszú távon ez a garanciás javítás ez nem segített. Nem sajnos, sőt romlott az állapota, és nagyon nagy szégyen ez a falura nézve, hogy így néz ki az urnafalunk. Úgyhogy én beszéltem egy vállalkozóval, aki azt mondta, hogy lebontja, de mivel ezt az állapotot meg kell néznünk, vagy egy szakértői véleményt kell erről kérni, hogy le kell tényleg dokumentálnunk, hogy ez ilyen állapotban van, mert ha mi most ezt lebontatjuk, vagy leszedetjük, utána már nem fogjuk tudni bizonyítani, hogy mi volt rajta. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezt egy építési szakemberrel meg kell nézetni, szakvéleményt kérni róla, hogy ez ilyen állapotban van, és mindenképpen a cégtől valamilyen kártérítési dolgot benyújtani. Mert ezt helyre kell hoznunk, és nincs rá olyan keretünk, ami... De így nem maradhat. Ez biztos, hogy ebben szerintem mindenki egyetért, hogy ez így nem maradhat. Mikor épült? 2021-ben szerintem. 4. éves. Sokáig bírta. Azt nézem, keresem, hogy 21-es volt a pályázat. Korábban szétesett csak. És akkor még fenntartás is van, fenntartási idő is. Pályázatra van, igen. Kivitelezői szerződés, az pedig 2022 márciusában kell, tehát 2022-ben volt a kivitelezés, 2022 nyarán. Ez milyen összegről készült ez a pályázat? Milyen összegű volt? A kivitelezés bruttó 4.400.000 forint. Egyébként építményről van szó, tehát itt valószínűsítem, hogy nem egy... Ja, és akkor ebben urnafal volt, plusz kerítés volt. A hátsó Szerintem a céggel megérne egy egyeztetést egyébként ennek az egésznek a érdekében, mert... Melyik cég csinált? BG Konstrukt Kft. Képviseli Bóta Gábor. Hová valósítottak? Hát Budapestre székhelyük, úgy tudom, hogy de Nógrád megyébe dolgoznak, érdekeltek. Még most. Szerintem egy egyeztetés megérne velük, hogy ők ezt hogy látják. Mert... Hát illetve a műszaki ellenőrrel, aki átadta ezt. Hát akkor úgy mondom, van neki a műszaki ellenőr is volt. Műszaki ellenőr önkormányzat. Mert valójában szerintem az állagromlás az már nagyjából egyébként egy év után jelentkezett. Hát már átadás követően pár hónapon belül jelentkezett a probléma, amire ugye jöttek garanciába, megpróbálták megoldani, de ugye ez a következő 1-2 évben megint látszott, hogy nem sikerült. Ezt hosszú távon úgy gondolom, hogy 4-4,5 millió forint, és szerintem ettől egy picit többet kell nyújtani. Itt most szerintem nem az a cél, hogy itt felelős keressünk, hanem az, hogy hosszú távon ennek az egésznek a sorsa megoldódjon. Hiszen gyakorlatilag ezt így egyébként kiadni, ez egy vétek lenne, tehát azért mondom, hogy iszonyatosan néz ki az egész, és ez egy pár év alatt tulajdonképpen eljut abba az állapotába, hogy ha ez így marad, akkor bontani kell. Jó, úgyhogy akkor szerintem maradjunk abban, hogy így megkeressük akkor a kivitelezőt, meg a átvevő műszaki ellenőrt. És jegyzőasszonynak meg segítségét kérnénk, hogy akkor milyen jogi lehetőségeink vannak a kártérítés érvényesítésére. Ide, hogy konkrétizáljuk. Tehát ez már egyébként még a korábbi téma volt csak. Szerintem megalakuláskor azzal kezdtük, ez volt az első téma. Na mindegy, lényeg a lényeg. A másik, ami temetővel kapcsolatban eszembe jutott, hogy megint nagyon nagy a fű, hogy ott valamilyen társadalmi összefogással valamit kellene kezdeni. Nagy a fű, és van ott egy szemétdob, ami félig a sírokon van. Ezt mindig mondják az én szüleim is, mert hogy pont ott vannak így a sírjaink. És ott is azt fel kéne számolni, és oda kéne rakni egy
kukát, vagy ki van ott írva, hogy nem lehet szemetet odavinni, de mégis mindenki odarakja, és tényleg így rajta van félig a sírokon. Nem egy esztétikus megoldás. Nem jó. Ezt is ott. Nem jó, tehát itt a megszokások. Jó, de mindenképpen igen, egy társadalmi összefogásban egy fűnyíres meg fogunk ejteni újra. Mert még egy igen. kérdésem a ideggyűjtőponttal kapcsolatban nem tervezünk ide a falu felső részében valami gyűjtőpontot, vagy itt a korábbi, itt a Kodályban, az milyen apropóból lett megszüntetve? Csak azért, mert a helye ott van, csak benőtt a fű, tehát ott a viakon ott van minden, tehát borzasztó kényelmetlen, és ráadásul kapacitásban az nagyon-nagyon kevés, ami ott van lent. Akkor felkeressük a szolgáltató biztosítja, igen, fel kell keresni. És akkor van egy 2 órás munka, és szerintem vissza kell. Az ötletládánkba bekerült, hogy ruha konténert is. Az is lehet. Ha nincs a szerettelény. De az üveg, ugye az üvegek az teljesen rendszeres visszatérő probléma. Igen. Régen volt a gyermekorvosi rendelő udvarában. Igen. Ruha konténer, de az most már nincs, úgyhogy akkor ezt is jelezni fogjuk, hogy egy is ruha konténert hozzanak. Nem tudjuk, hogy ez milyen költséggel jár, de megérdeklődjük. A polgármester asszony mondta az ötletládát, azt lehetne, ahol van ott jó, majdnem jó helyen, csak hogy a külső oldalára tenni szóval, hogy egy látható helyen legyen, mert ugye csak az látja, aki már följött itt a lépcsőn. Hogy esetleg egy olyan helyen legyen, ahol szembeötlőbb a lakosságnak. Át lehet helyezni. Lehet, hogy bárhova csak. Itt egy kicsit úgy eldugva érzem, hogy valaki mond egy helyet, nagyon szívesen áthelyezzük, hogy hova. Hát akár ott a másik oldalára a korlátnak, de ott már lehet levéről látni, vagy falra valahol, vagy a korlátra, nem tudom, ahol hozzáfér nekünk. Itt a földön van, illetve föld itt ugye a teraszon, de igen, így van. Dugott helyen. Hát jó, akkor valami, mert így nem... Jó, hát azért jönnek bele az ötletek, szóval nem mondom, jó. Hogy... Jó. Valóban egyébként az esővédelemre gondolni kell. És ez nem egy vízálló leda. Még hogyha a láthatósági dolgot vezet hozzá egyik, a másikat, most jut eszembe, hogy ugye a település névtábla, ami közvetlen fák vannak elé ültetve, azt beszéltük már korábban is, hogy azokat onnan, az nem tudom kinek a dolga onnan kivágni azokat a fákat, de azok eltakarják konkrétan a település névtáblát. Ott legalább egy 3 fát szerintem el kéne távolítani, hogy az kinek lenne a dolga. Közúti történet, voltak innen közútkezelőtől, igen, vagy felszólítjuk a úriembert, aki oda ültette ezeket, én nem konkrétan nem történt még meg, hogy felszólítottuk, hogy vágja el a lambokat, de... Akkor ezt is szeretném kérni, hogy szólítsuk fel. Jó. Rendben. Köszönöm. Más van? Nincsen? Akkor én 8 óra 27 perckor azt a nyílt testületi ülést lezárom, és egy zárt ülést rendelek el.